Twitch-en létezik. Üldés. Haszodjon hát a kürt, szóljon az üdvésült. Tervet nélküled ucsi lesz, egész addig, míg a játék fel nem csesz. A mai adás támogatja a TL, a streamer. És hello, szia, szevasztok, üdvözletem, puszi, pacsi, szeretet, béka, ölelés, nyalifali, biszi-baszi mindenkinek, üdv, és üdv újra itt ismét megint még egyszer folyamatosan, és nem tudom, hanyatszor, itt vagyok újra, és végre volt időm kicsit leülni ide a gép elé is, kicsit állítom a kamerát, legyek szebb, így, egy fokkal jobb lett. Na, szóval itt vagyunk, és mint sokan a Twitch-en, mi is megkezdjük a Come Deliverance 2 című játékot. Hát nekem az egy kimaradt őszintén megvalva, de azt mondták, hogy az nem baj, attól meg a kettő élvezhető lesz, sőt, még jobb lesz. Megnézzük. Nem szórakozunk, hanem nyitunk is egy új játékot. A 15. század elején a Cseh Királyságot háború pusztítja. Szarű. 4. Vencel királyt fogjuk a lázadó nemesek, és testvére Zsigmond magyar király uralkodó nélkül az ország káoszba süllyed. Csak egy maroknyi hűséges áll törvényes király mellett. Szerintem ott kimaradt egy katona szó, nem így. Remélem bírja is. Csinál. Jól. Ezek a puskák. Jó. Au. Szia, Niki. What are you doing here? Go and take cover in the keep. Megostomolták a várat. Hogy rájött? Godwin. Where's your weapon? Ott az oldalán. Ott lóg a kard. Will you come to anoint us before we die? We'll get anointed after the battle, Sir Hans. With Sir booze. Hans. Get ready! Hoppá, jön a tributő. Fel. Még itt kb. Fél óra lehetett többire tölteni. Take cover! De pontos találat volt. Miért nem engedik le ezt a vasrácsot? Várban belül. A rude awakening, eh? Make it count. Hadd számítsunk.
Pont a töltőlóban nem látszik a fejemtől. Meg a széktől. Hopp, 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 hopp. Most élettem az öreg? Oda jön ezt kell. Irány föl. Azt jó fölé lőtte. Most miért raktad el? Az ez? Á, így kell fölhúzni, jó? Azt ott meghatsz. Ezt találatot. Ja, hogyha nem tartom nyomvat, abba hagyjad. Ah. Jó, az fölé. Miért kaptál? Ott belesétált. És meghalt egy. Menjünk le, jó. We need more actions! Godwin! Get over here, rascals! Join the line! What the fuck are they waiting for? What the fuck are you waiting for? Lőnék, én látnék valamit. Tudom, hogy eltalálom el amúgy foggalmam. Hopp, azok ott égnek. Az szarügy. Kard elő! Most a parancsnokat száraz ördög. Jó, a fordításra lesznek gondok. Kicsit sötét a játék, várjál. Ezen könnyen segítünk. Gamma korrekció. Haladj, ezt felhúzom. Hogy? Rendszer királyért. Az meghalt. Az is. Az meg ott kapott egy nyilvesszőt a fejébe. Ja, hogy ott van valaki. Oh, fancy fighting! Kinyírtam valaki kombóval. Oh! Mi volt? Valaki hátba lőtt. Lőgd le azt a létre. De akkor majd én ledöntöm. Jó, hát helyette jött másik kettő. Sokkal jobb. Mi a szar, de régen váratos tromolni. Védekezni csak. Az is szar, de hát azért ocskomolni nehezebb lehetett. Au! Megütöttek. Just calm down. Oh, Dentist Fortuna, fucking you vat. Ha, ebből pont mindent eltettem. Fortuna esetleg. You're only supposed to deliver a message to Trotsky. The most adventure I was expecting was a fuck or two. Scary.
A legnagyobb talán, amire számítottam, ez egy-két dugás volt, azt mondja. Jó van, nem kell feladni. Olyan nem valami nagy kastély. Akkor védő nem lehet. Hát mondjuk már égnek a tornyok, úgyhogy bukta van. Kingdom Come Deliverence. Ja. Néhány héttel korábban. Ja, hogy ez ilyen... Aha. Ordentes fortuna juvat! Itt még nagyon örülünk. Itt hasonlítanak egymásra. Good gracious, Henry, you don't mean to tell me you don't know Latin? My apologies, Your Grace. És a dolgok latinul, ez meg Fortunately, I fordítsatok. was too busy shoveling shit and picking turnips to find time for studying Latin. We shall have to rectify that. I can't have an ignoramus for a personal bodyguard. Anyway, this Audens, whatever. What does that actually mean? Ordentes fortuna Fortuna juvat. juvat. Fortune favors the brave. I don't doubt it. All we have to do is deliver a letter to Lord Otto von Bergov and ride back again. Doesn't take much bravery. Christ, Henry, don't be such a stick in the mud. Aren't you glad to be finally out of that hellhole where we can finally enjoy some adventure? See a bit of the world. Meet new women. And simply have some Csak a fun. nők. Sure, Jó. but you promised Johannes that you'd be as good as gold, and I'm personally responsible for your safety. Besides, Trotsky's in the middle of nowhere, so I wouldn't expect much excitement there. God help me, my bodyguard's a monk who can't speak Latin. Jó, a dumák jók lesznek, nem? Trotsky. Megértünk. Megértünk, hogy meg egy fél napi járóföld. My word. That is fucking impressive. Még nem hiszem, hogy így beszéltek a középkorban, de mindegy. Bergov must be made of money. Nem hiszem, hogy azt mondjuk fucking awesome. De még csehül se. Well, Henry, looking forward to new adventures? No, én vagyok Henry. Adventures that will become the stuff of legends? Of course I am. Hogy ne várjuk We'll az show them what izgalmat. fine fellas have turned up on their doorstep. You bet we will. We'll hand over our important message and then hop, skip to the nearest tavern. We'll drink to A our legközelebbi success, kocsmába. chase some local wenches, eh? But why didn't Uncle Hanush take Kik ezek? care of Egyből himself? nőnek meg kocsmába. Unless, maybe he's just testing me. Aye, it does look like that. He'll Hey, hand Bodie. over all the Ratai estates to you one day. So I expect he wants to be sure you won't botch it. Of course. Hangok How is could jó. I possibly botch it up? There are foreign armies Jó, mert amúgy rampaging through innen hallom, Bohemia. ahogy beszél The majd king velem. is in captivity, God knows where, and here we are in the middle of it all, carrying an important document. No, Ha odafordulok, I intend to make the most of this trip, rendes hallom. one Tök way jó. or another. So do I. How is that? Fortuna... Al dentes fortuna juvat! See now, there's the Henry I know and love. Well, enough of the chat. Trotsky's almost within reach. Sir Hans!
How's it looking there in the back? All good, Oates. Just keep your eyes on the road ahead. Exactly. Ezt nehéz If anything in front of us elolvasni. even looks like it's moving, we want to Jól know. van. Keep your hair Láttassunk on, oda, az Dick. kész. Old Oak's got eyes like a hawk. I don't miss nothing. Egy turista jelzés. Elszédülünk. Sir, Hopp, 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 hopp. Bajok lesznek. Új, sokan vannak. Should we get ready for a fight? Take it easy, Henry. They're wearing von Bergov's colours. They're from Trotsky. surround them! Don't let them get Ha away! körülvenni, jaj. Besides, stand a chance against them. Don't do anything foolish, fellas. Just follow my orders. Itt bajok lesznek. Vagyunk hatan meg egy kutya. Halt! Ők meg olyan What are 15-en. you after here? Jó arány. Is this usually how you greet visitors, my good man? This is how we greet armed strangers when bandits are pillaging everywhere. Can you not distinguish between a noble and a bandit, sir? Ja, amúgy nem úgy nézünk ki, mint a Not always banditák, that maradjunk straightforward ennyiben. these days. Who are you people? Sir Hans Capon of Perkstein. I bear a letter for Sir Otto von Berghoff from my master, Sir Kéne állítani eredeti nyelvre, mert olyan furi. Angolul hallgatni ezeket a akcentussal kimondott channeleket. Meg mit tudom én. This is indeed the seal of the Lords of Lipa. And unless I am mistaken, Lord Hanush of Lipa is on the side of King Wenceslas, Well, while my master is a member of the League of Lords, Ajaj, who side with King Sigismund. rossz királyon mondanál nálunk? So it would appear we are enemies. Hopp, hopp. Mindenki megfeszült. We're not enemies. We're carrying a message with the aim of putting a stop to the Nem a hostilities. hídőköt kell And who are bántani. you? Henry, from Skalitz. Ezek vagyunk mi, Harry. Katona vagyok és Lord Capon testőre. Egy nemes és egy követ tanácsadója. Aha, itt választunk kasztot. Semmit sem teret jobban, mint a fegyvertárnak ezek erős páncélzatot viselni, mert hírhet lobanékony természetéről. Tanácsadó inkább a tudása, éles nyelvű és egy kedves szó segítségével oldja meg a dolgokat, vagy felderítő, szeret az árnyékban rejtőzködni és csendben észrevette a lopkodásra meg a lefeladatokat. Csak is katona. Csak I'm a is katona. soldier and Lord Capon's bodyguard. Nyilvánvaló. My job is to defend him with my life. From Skalitz, you say? The one Képességeim King megnőttek, de jó. Sigismund's Cuman forces Inkább semmit nem I csináltunk. slaughtered everyone. Even so, I'm not going to Trotsky as an enemy, but as a peace envoy. Even so, Good, we're good, still good, good. strangers here, and armed strangers to boot. And as it happens, we're on the trail of just such a band. So why should I trust Néztél már róla you? tartalmat magam? Nem ez a mustár lesz a színünk. Itt lesz valami sztoria, és mi visszakerülünk parasztokhoz. Azt hiszem. Tehát, hogy itt most így ellenségekbe futottunk egyből. Na, sok helyzetet meg tudsz oldani a másik fél meggyőzésével, a párbeszédekben az alábbi lehetőségek közül választhatsz néhányat. Hogyan fogsz reagálni, de vigyázz, a meggyőzés megkövetel, hogy másik fél higgyen neked. Megpróbáltad békésen, kihasználtad nemes megjelenésedet, igyekszel hősnek és gyengének védelmezőjének tűnni, kényszeríteni lehet őket. Tudozol uralkodás, világosra teszed a másik számára, hogy felsőbbrendű vagy nála, vagy rettegés, amikor az érvelés nem válik be, fenyegetés talán beválik. Ja, ezt még nem tudták, csak Nessite volt, de ő is nem játszik ki, hanem csak egy adást nyomott belőle. Úgyhogy ja. Nagyon hosszú állítólag a játék, de nem baj, engem érdekel. Sokat megoldhat a másik fél meggyőzésével.
Másik fél nem mindig fog hinni neked, jó? Ha? Meggyőzés nem arról szól, hogy a legmagasabb számot választod, hanem arról, hogy kivel beszélsz, hogy nézel ki, milyen a hírnevet. Például egy csapat gangster erőszakkal fenyegetni önmagában általában értelmetlen, ugyanúgy, mint csak nem esnek valami magad, ha szamalók ki a csizmádból. Aha, jó. Jó. Hát igen. Jó. Na és akkor itt vagyunk, hogy azzal, hogy beszédválasztással megpróbálod megoldani a helyzetet, a diplomáciai képességet segítségével, vagy próbálsz fellebbezni nemes megjelenésedre. Hát most igazából kinézzünk egy kicsit olyan nemesnek. Mint követek szövetséget ajánlunk, tényleg banditának nézel minket, vagy mint katonák segíthetünk nektek a banditákkal. Nézzük meg, segítsünk nekik. And we can help you with those bandits. Together, we'll put them in their place. As a Legyen sign of katonaként goodwill, and then you'll gondolkozunk. escort us to Trotsky, and everything will be explained. You'll see. Judging by the looks of you, Kaptunk egy your kis help hírnevet. might well come in handy. Elhitte. All right. Jó válasz volt. Nem, hát katonaként kezdtünk. Tehát választottam, hogy nemes, és tanácsadó, katona, vagy mi volt a felderítő, aki ilyen settenkedő, lopokodó. Az nem az én stílusom, úgyhogy katona lettem. Sorry about the cold reception. You must be cautious. These bandits create mayhem then vanish like ghosts. We'll be on our way. Oh, so you won't accompany us to the castle to see your lord? Sorry, sir, we can't. Listen, you won't make it to the castle before nightfall. Sir Otto's orders are to not admit anyone after dark, especially while we're away. You'd best Előbb camp segíteni until kell daybreak. neki. I'll take your point. I mean, back home, the last time someone led a nobleman in trouble into their castle, we had to bombard it to get him out. Is there an inn in these parts, at least? There is one, but it's a bit of a way out, and I'm not sure your lordship would like it very much. God! What kind of a backwater have they sent us to? Kéne egy fogadó. I just suppose we'll just have to manage somehow. Good luck in hunting down those bandits. Thomas, captain at Trotsky. Thank you. And sorry again. Trotsky kapitánya Thomas. Farewell. Farewell. Ugye ez a sárga még mindig jobban van, mint a lilák lennénk, nem? Well, this is a bit of a hold-up. What now? Since there's no tavern within reach, we'll just bed down here for the night. Nincsen kocsma közelben, ez itt az. The pond looks inviting, and we've got wine enough. And what about those bandits? Kettő sárga, azt én. Biztos lehet majd választani. What with that De big most még patrol nagyon combing nagy the ideje. woods for them? Közben kihúzom a töltőt, ne csipogjon. Come on, fellas! Nem, töltőm volt, csak elfelejtettem kihúzni. At least we can bathe. I stink almost as bad as the rest of you, and you lot are rank. Olyan büdös vagyok, mint a többiek, és ti mind rangoban vagytok. Na, tudd meg Sir Hans-től, mi a terv. Te mit ugatsz? Itt fő a nagy izé. A lászlé. Nem szép? Szép a játék. Jó, a távoliig már nem annyira, de úgy egész jó. Hívja a kutyát. Henry! Hey! Call off that mutter! Hello! Ezt hívhatom. Ez nem megy nevelt kasza. Dobnak Say hívják a something to csávot. that dog. Henry! Hey! Call off that mutt of yours! Én bármit csinálok ez a kutyával. Heel. What's all the fuss about, Hosszan Mark? kellett Are nyomni. you that hungry? All right. Jó. I'll see what I can get for you. Keresünk neki valami ennivalót. Wow. Igen. That barking was a pain in the ass. Tudod, hogy miért megyünk Trotskybe? Igen, van valami kajád a kutyának? Listen, would you have some scraps for a mutt? That's a good one. He already gobbled up a piece of venison Már while I was ráharapott having a a piss. szarvasról. I've got one last sausage and I'll be saving that for the way Hol back. vágsz, és Look, vissza Henry, utána. I'm fond of that beast, but you ought to keep him under control.
Beszéljünk vele, majd Troszkiban úgyis kapunk kaját. Come on, Oates. We'll get to Trotsky tomorrow, and there'll be plenty of food there. We're a noble's escort, so they're obliged to feed us well. Pheasant in Borban, wine, süldisznó, roast pork with salmával. apples. Those sausages of yours are only fit for a dog anyway. For Christ's sake, stop giving me a hard time. I'll have you know that sausage Tudottam lehet, hogy a kolbász fucking kurva jó. good. But neither you nor Nem the sikerült dog will rábeszélnem. get to taste it. Wouldn't you swap it for Aha. something? I might. Tankard has my ring. I lost it to him at dice, and if I go home without it, my Tankardnál van a will gyűrű. send me right back. If you can get it back, I'll be glad to give you that sausage. Well, I'll see what I can Elvesztette do. kártyán a gyűrűjét. Visszaszerezzük neki, akkor odaadja a kóbászt. Ja, fejlődni fog ez is, igen. Te ki vagy? Rattai Miklós. Na várjál, te vagy Come a... on, Conrad. What? Let's throw a few jobs. Szerezzük vissza. Mi lenne, kockáztatnánk a gyűrűért? Na, See, you've got dice set up. Want a game? egyből kockázunk. Sure. How's about spicing it up with a little wager? I heard you won a ring off Oates. What about that? Fortune favours the brave, lad. But if you lose, you'll pay for everything vesztünk, I akkor mindent mi order in the fizetünk tavern in kocsmában. Trotsky. All right? Ezek nagy piások. Ezek csak kocsmáról meg a szajhákról volt szó. Jó. Vannak kockajátékok, mit kell csinálni? Kockák kiválasztva, bármelyik kocka kézzel... Megikezdés. Igen, a játékmenete. A játékot mind a 6 kocka dobásával kezded. Válasz ki azokat a pontszerző kockákat, amelyet meg akarsz tartani. Középkorban nem volt más. Végül is. Szerintem már értem is, hogy működik ez a játék, majd a többit újra dob. Igen, ha azonban nem dobsz egyetlen pontszerző kockát sem, elveszíted ebben a körben szerzett összes pontot. A kockázás művészete abban áll, hogy befejezd a körödet és megszerezd a pontjaidat, mielőtt kockáztatnád, hogy nem dobsz egyetlen pontozó kockát sem. Az első játékos, aki elsőként ér el a pontszámot, a győztes. Az aktuális játék összesen pontinformát a bal alsó sarokban láthatom. Jó. Aha. Jó. Hát jó. On then, show us what you can do. Unless you're 1500-at playing for the kell first szedni. time. Ha? Most tudjam, hogy melyik pont melyik. Hogy volt? T a segítség. Aztán az 1-es 100, az 5-ös 50. 3-1-es az 1000. Miért akadunk? Akadt a kamerám, mint az állat. De csak itt, hogyha behozom azt a segítség opciót. Az mondjuk kemény. Jó, hát akkor ez így fog menni. Na, szóval 3-1-es az 1000. 3-2-es 200. 3-1-est kell dobni, az a jó. Egy marad, a többit újra, ja? Jó, ezt tartjuk. Ezt tartjuk. Igen, kiválasztott 100-as, többi újra. Még egyszer nézzük meg. 3-2-es 200, tehát 3-6-os még jó, az 600. Nekünk úgy kéne kihozzuk, hogy 3-6-os, meg 3-1-es, az 1600, és 1500 a cél. Tehát ugye a 2 6-ost is meg Is kéne your tartsuk. mind in it at all? Jó. Miért nem tartotok 3 kockát? Ja, hogy egyet tartotok. Jó. Egyet félre raktunk. Jó, rá kell jönni. Nem meg. Ez jó szar volt. Na mi még? 3-5-ös. De ez még az is jó lehet. Akkor most egy 5-öst rakunk félre. 2 5-öst. Well, you're not afraid of anything. Aha, egy 1-est rakunk félre. Let it be now. I want to play too, you know?
3-5-ös. Minden további kocka 3 után megduplázza az értékét. Jó van. Hát, aha, jó, mindegy. Hát akkor már csak egy egyest kéne dobjunk. Félre. De csak 50 volt. Jó, szerintem elbasztuk. Nem jó. Egyszerre kell rá rakni a 3-5-öst, akkor jó. Tehát egy 5-ös az csak 50 pont. Azt számítja pontnak, amit éppen elraksz. És én nekem most 0 pontom van, mert valamiért elbuktam. Mindent, amit összetettem, az buktam. That's enough for me. Your turn. Neki már van 350. Na akkor most még egyszer, ezt értelmezni kell ezt a játékot. Ott a 3-1-es, oda? Ez 1000 pont. 3-3-as. 300. Szerintem én azt is megtartom. Kór és passz. Why'd I even start 1003. Egyszerre ez most szerintem elég jó. Az előző bukta után. Neki még csak 350 van. Nem tudom, hogy pontos az 1005-öt kell, vagy azt kell túllépni. Hát gondolom az első kockás partner nem olyan nehézre van állítva. Megtanul játszani. Here. 350. Damn! What's this? Jó, eddig nagyon jók vagyunk. 3-3-asat meg így jó lehet. 1600. És nyertünk. Damn your eyes. You played well. Ah, what's to be done? Hát, majdnem, ja. Here's your ring. Megnyertük, jó? Come on, Conrad. Visszakaptuk a gyűrűt. Let's throw Visszaadjuk Zabnak, és akkor megkapjuk a kóbát. It seems Tankard can't tell a 5 from a 6. I won that ring off him. You beat the bastard. Ha! You're a dab hand, Henry. Thanks. Will you give it to me? If I go home without it, the old woman will break her broom over my back. What will you give me for it? Well, all I've got here is some grub. Tarvas Want a kóbász van sausage? nála. It's venison. All right. And enough games. You won't easily find another mug who'll exchange. Yeah. Jó. Naci. Így. Hey, Conrad. Hol vagy? Gyere ide. Fönnakadtam a fába. Gyere ide. Gyere ide, kutya. It's all one little game, and then you go and take my last groschen. Here you Így. go. Kap egy füstöt kóbászt. Ott teszi. Why don't we Nagyon jó fejgyerek vagyok. Mi út? They must have a tavern there. Fellow could have a game there. Give over, Tank. Maradj itt. Sit There'll be and time stay. enough for the tavern after we deliver the letter. Beszéljünk Henry. a... Henry. Hátszal. Oh, Olyan that nemes was a út. tight thing with Jöjjünk the a captain, eh? testvérei. Elintéztük azt a gondot. I got the feeling you'd lost your tongue. Just for a moment, but true enough. That Szóval, bastard surprised me a és bit. üdv néked. That's what I'm here for. To deal with that kind of stuff. And I must say, that was pretty good for your first action as leader of my bodyguard. Let's see if you keep it up. But we managed the situation all right in the end. He even apologized to us. If Hanosh had seen it, maybe he'd finally stop treating me like a child, eh? Well, I don't know. When I look at you, well, let's not get ahead of ourselves. Kiss my arse. And by the way, since you're here, how about stretching our limbs a bit after that long journey? Ó, egy kis With a bit of kartforgatás. swordplay. You're in the mood for that after riding so long. Certainly. So then, Gyakoroljuk. eh? All right then. Just a bit of swordplay for the hell of it? Or shall we have a wager? Let's save the wagers for later. Nem fogadunk, csak You simán. afraid? Ó, Keep the félsz? fighting remarks to yourself. You've got armor on, so just grab your helmet. Here's a practice sword for you. Have that ready too.
Gyakorlókarc, persze. Tankard! Jó. Oh. Hogy beraktuk a gyakorlókardot, ezek vagyunk mi. Van rajtunk gallér meg minden. Összetett vízforraló kalap. Előbb fel kell szerelni egy izét. Párnázatot, és utána tudjuk fölvenni a sisakot. Á, nem úgy megy ám, hogy csak fölkapjuk a sisakot. Kész. Jó van. Aláöltözött meg mindenki. Kezdjük? So, should we start? Ready? Meg bekapcsoltuk volna. Let's start. Draw your sword. Hey, Hang on, let's get warmed up. azért. I'll attack you a few times. You defend. Go ahead. Impress me. Is that the best Okay. you've got? I didn't even work up a sweat. Oh, you Oh, will belém soon rugott. enough. A foe in plate armor has to be worn down. Let's see it then. Attack properly now. A longer sequence. Very nice exchange, Henry. Hogy? Enough! Now you're warmed up, eh? Yeah. But you're pretty winded yourself. While you're attacking, you still have to take care you have strength left to defend. Save the advice and try it yourself. Gladly. On guard. That's the way. Nice. Kivédtük. Roll. Au. That's the way. Kivédtük. Good. Kivédtük. Nice. Oh, that's enough. No one's ever won a duel just by blocking. You've got to make an opening to strike back. And you do that by means of a Tökéletes perfect block. blokklásra itt szeret Perfect vágni. block, eh? You've become a real swordsman. Start your attack then. Pretty good. Flash of blades. Au. You're doing great, Henry. Igen. Na, Nice. But what about a tökéletes riposte? blokkolások meg voltak. Reckon you can manage that? Why wouldn't I? Nothing to it. Riposzt. I just follow up a perfect block immediately with a strike. I'll show you. Get ready. You have to follow up with a strike. Nice. Good, Henry. Visszacsaptunk. Meg volt. You're not as good as Captain Bernard, but that wasn't bad. Be sure to remember, if someone gives you a riposte, you can still fend it off with a Riposztot is perfect ki lehet block. védeni még And it's best tökéletes to follow up blokkolásra. right away with your own riposte. Yeah, right. But what if I want to attack in such a way that you can't make a Huh? perfect block? Then it's best to attack at a spot where your opponent isn't covered, where he's not holding his weapon. You defend, and I'll show you how. All right, come on then. Nice. Don't hack at my sword. Strike somewhere else. No. That way I can block you easily. All right, Védtelen all oldalt right. kell I ütni a get it. legjobb. For Christ's sake. Enough demonstrations and explanations. Let's have one training duel to finish up, eh? Edzőpárbaj, hadd szóljon. Let's have a wager to spice things up. És How megfogadunk about is. 100 groschen? Nem tudom mi ez a groschen, de jó. Nekem Right. megfelel. 100 groschen De it 100 is. groschen, az a Defend pénz. yourself. Jó. Your first hit. Na? Kicsit kifáradtunk, kell egy kis stamina. Nice technique. Hopp. 3 találatos bővöttem, mennyit kell?
Nagyon ütjük. Csak állandóan kifáradok. Kéne stamina. How do you do it? Hoppá, hoppá. Hoppá, hoppá. Nincs staminám, hello. Ez nem ér. Fuck me! Hoppá. Hát szó kell még megüssem. How do you do it? Jó, visszacsaptunk. Így vagytunk. Ow! Kurva! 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 Ow! Kurva! Azt mondja nekem, kurva! How do you do it? Hát hányszor csapjalak fel? Hoppá! Jó, aztán most olyan sorozatot levágtunk. Egy picit akadt, igen. De majd állítok rajta egy kicsit. Kicsit visszaveszem a grafot ultráról, mert azt már nem bírja, úgy látszik. De hát mondjuk magától állította. Új szintet értem el. Háború 17. You've no chance against me! Shut up! You knocked the stuffing out of me. Legyőztük. Nagyon jó. Enough! Figyelj, grafikai beállítások, visszavesszük magasra. Visszavesszük 60 FPS, és akkor jó lesz. Talán nem fogok adni. Viszont egy pillanat is jövök, hozok iszit. Addig. Másodperc. Na, vissza is jöttem. Remélem most már nem fogok adni. Now let's go and eat. That swordplay gave me quite an appetite. Elrakjuk a gyakorlókardot. So who Nagyon jó won, macsizni. gentlemen? Ki nyert volna? Én. It seems this isn't my day. I knew I shouldn't have bet with you. You've improved since that last time in Ratai. Ratályban is nyertem. I won back then too, as I recall. You had to give me your bow. You were unbelievably lucky, beating me after just one day of training. True, I wasn't in my best form that day. We had a drink or two beforehand. Oats? What's this food supposed to be? What's left of our supplies. Tomorrow we'll be at the castle, and we'll get some decent grub. Egészség If mindenkinek. you told us earlier, I could have shot a hare. And you could have cooked it like they did in the tavern the day before yesterday. That tavern where you drank away all your Ez a coin? kocsma oda vittad az összes pénzt? You've got to have some fun. And then you tried it on with the innkeeper's daughter when you were shit-faced. She was pretty. A real peach. Admit it. Only a fella was there. Ki kellett rángatnom téged, az plusz erő, plusz ügyesség, plusz életerő, vagy plusz beszéd. Aha, ez még nagyon az eleje. Szerintem legyen plusz vagy erő, vagy életerő. Erő, vagy életerő? Erő, vagy életerő? Ki? Nem? Akkor döntök. Jó. 2. Erősek leszünk.
And I had to drag you out of that tavern before everyone pounced on us. And he had his work cut out. You wasn't having it much. Now, if you was able to court the lasses like me, maybe she wouldn't have started screeching. I can't say I'm surprised. Just imagine it, fellas. You're a fair maiden. Your lovely locks falling on your shoulders. No thought of wickedness. And then Tankard's fat head appears before you with his crooked mouth. And he says, "Where's the shit, oh my pretty?" I've got nothing to regret. The whole world turns around wenches. Ain't that right, Henry? You never gave us the goods on that lass of yours. What was her name now? Teresa. She lived with that crook Peshek at the mill. And she saved my life. A brave girl. Aye. She's a fine lass. And? Is she any good? Like, is she any good? Get me? Semmi nem történt. Semmi nem történt el legalábbis nem tudok róla. Nothing happened between us. Nothing? No. I don't get it. A nice lass like that. You know, this travelling isn't too bad. Apart from the mosquitoes. Aye. Apart from them. Where were you yesterday evening, Henry? You were late for supper. Yeah, That's not what I call watching over our Lord. Hey, don't make trouble. Na, nem utcagot fogod, vadászkutya, végig veled voltam lopakodó, valami menedéket kerestem, túlélés, vagy szükségem volt egy kis nyugalomra és csendre, ösztöndíj. Legyen a túlélés. I walked around a bit to scout out just in case. I was Sosem looking for rossz some az good rock erdőben overhang we could középkorban. all shelter under. If I'd found anything, we wouldn't have to get soaked. So we got woken up by a Túlélés bit of a 16. shower. Yeah. Shower? I could still be wringing out my brays. It didn't look like it was going to rain. It did to me, though. But you didn't want to listen to me. And what about, time, sir? I mean, will we be getting any time off? It depends. Once von Berghoff hears us out, we should set off back home immediately. What? Straight back on the road? Well, we could stay a day or two, perhaps. Does anyone know anything more about von Berghoff? I've already told you all I know. Von Berghoff is a very important nobleman, the royal chamberlain. He administers the country for the king, collects taxes. It's like this. There's the king, then him, then a very big gap, and then me. And we are envoys sent to offer him an alliance. I heard he insists on having the finest swords. And that he's got a big collection of all kinds of swords and daggers. Collecting them ain't the same as knowing how to use them. And is he any good at sword fighting? It ain't nothing easy to learn. Na, a kard egy csodálatos fegyver, kardértelmet kapunk gondolom. Jobban szeretem a bunkós botokat, nehéz fegyverre, fegyver nélkül is boldogulok fegyvertelen, vagy inkább lövöldözök. Így, ez nehéz választás. Lövészet sem rossz. Tudom mennyire kell ijeszkedni játékban. De jobban íjazom az íjászatokat. Legyen lövészet. If I had to choose, I'd take a bow. After all, why not seize the opportunity lehet to take fejleszteni down your foe menet közben is. before he gets near to you? Hallottam Of a course, sztorit, hogy the lesznek bow ilyen takes training too. tanítók, akik pénzért tanítanak Not neked everyone can dolgokat, hit their mesteremberek, target at 50 stb. paces. Ha nem And jön you be can a shoot something lövészet, for your akkor majd supper, megtanulunk like that first time we kardozni. went hunting. The first time you ever held a bow. I'm surprised you didn't say a sword. Nem rossz az since you így, never mire odaér stopped az going on ellenfél, about addig the leverem. sword István Toth stole from you. Mindig jobb a Tóth István That a sword is szorja. the only Most reminder I olvastam. had of Pa. We forged it together, just before he was slain. But that's another matter. I suppose you've heard enough of that, eh?
Well, Partpajzs jobb. Hát lesz kardunk is, meg pajzsunk is, de azért egy így a hátunkra I elfér. wouldn't want to be in Ishvan's shoes if you ever come face to face with him again. What? So Radzig ain't dead, though? Enough, enough. Otherwise we'll be here for hours again hearing how Martin the Smith raised him even though Radzig is his real father. It's complicated, and let's leave it at that. No offense. Hová csinosok voltunk, azt tudom. Az első részben. Ha kijátszottam volna az első részt, akkor tudnám, miről szólunk, de... So Conrad goes. What are you on about? Enough. Oath, you're no fun at all. There'll be a feast at the castle tomorrow, so forget about supplies. Anyone for another helping? There's plenty left. Maybe even a bit for morning. Még egy kis kaját? No thanks. I must wash myself down a bit. My words exactly. We can't turn up at Trotsky tomorrow in this state. Let's go and strip, Henry. Fellas, come and help us get out of this armor. Are you really going to bathe here, Sir Hans? It don't look none too safe a spot to me. Oh, don't be such an old woman, Oates. Bring some wine to warm our blood. Melegedjen a vérünk. Yeah, we're not on a trip to the baths here, Sir Hans. Henry's right, sir. Duty first, fun later. God's wounds. I haven't been away from Rattay in ages. So, here, I intend to live a little. Ilyen szar lehetett fölvenni ezeket a láncingeket, meg páncélokat, meg... Blasted iron shirt. Oh, nehéz lehetett, mint a dög. I feel like I've just shed 40 pounds. Szeret piálni. Ott volt, segítette leszedni róla. Hát igen, mi csak így ledobtuk. Will I ever live to see his young lordship finally grow up? He's got a good heart, but he doesn't have the sense that he was born with. Well, responsibility will catch up with him soon enough, though. There's more chance of me becoming a monk. That's a view fit for a king. Szép hely. Whew. You were right about our stench. Let's hope this water isn't too cold. You wouldn't want your pride and joy. Milyen a bőrük, ilyen nyomott mintás. I'm more worried about it being too deep. Come on. Oh, that really shrivels the old. Tényleg összesugorítja a végén golyót szatyrot. Hopp, hopp, hopp. Oh, God! No! Hopp. What's the matter? Females! Nők. Let's go to them. Sir Hans! Oh, shut up and let's go. But quietly. We don't want them to spot us. Hans! Csajok kacagtak a háttérbe. Ajaj. Head down, Henry. We've got to sneak closer. Például a nádasgomb. Más miatt szokták csinálni. Na mindegy, maradjunk ennyibe. Carefully. No sudden moves. Don't give us away. Oh shit! Oh shit! Ja, rossz gomb. Ilyesmiért szokták csinálni. Hallelujah! Kik ezek a pácák? Hear that? Do you think they might be bathing? Come on, let's get closer. Jön a bőri. Ott a láncig, tesa. Ott a ne. Most na.
One of them's doing laundry. We'll have to get closer to the others. Only she's blocking our way. Jó, hát ez a lopakodás tanítása. Throw a stone in the water near her to lure her away. Once she notices it, we'll hurry along the other side. Hey? What was that? It worked. Let's go. All right. What was that? Holdunk. Ne, most elcsaltuk, menjünk a többihez. Egy nem elég. Halleluja Domine. Vagy maradva. El Capone. Úgy látszik, hogy vizesen nadrágjatok ők. We'll go even closer, but carefully. Azok is mostnak, csak közben dudolásznak. Vannak vagy hányan. Hárman. Pána je u muziky, směje se na kasníky, klient jedí, pána sama se. Valaki fordítson cserről, mit énekelnek. Henry, I told you to... Mivel megtámadták a tábort. Az kis csávónak annyi. Tanknak is. Meg Konrádnak is. You've got to do something. Stay down, for fuck's sake. Labnak is annyi lesz. Ezek ilyen fosztogatók biztos. Elvitték a levelünket. Most meg a csajokat is megtalálták. Don't be a fool, Henry. We don't stand a chance. We'll wait till they're gone, and then head back to camp. Maybe some of our men got away. Ups, kapottál meg pofontot. Hey! What the fuck are you doing? Hey! Hands off her, you brute! What the hell's going on here? Let her go, you pigs! That bastard's with them! Fucking hell! You couldn't just leave it be, could you? Come on! Bátor nem esed. Catch them! Enough, I said! What the fuck? She's mine! Au. Nagyot csattant. What are you gaping at? Shoot! Well, don't just stand there, you idiots! After them! Along the bank! Christ! When did you learn to swim? Just now! Ott tanultam megúszni. Épp most. Au. És itt eltaláltak. Fucking armor! Come on! Cut them up on the other Hát ők nem tudnak bejönni nagy páncélba utánunk a vízre. Oh, Mott. Ja, túléltek. What the fuck was that, Henry?
You're rescuing a damsel in distress. I'm done with running. Oh, really? And what exactly do you call... Félken szej, üdv és üdv. Oh, you've been hit. What? Oh, shit. Well, we can't leave it like this. Igen, is elkapott a középkor. Igen. Az egy nekem kimaradt, pedig annó az is érdekelt, emlékszem, csak aztán nem vettem meg semmi. Aztán akkor most úgy voltam vele, hogy kettő állítólag nagyon jól sikerült, meg kiszabadték a hibákat, meg úgy jó a sztori is, meg minden. Mondom, legyen, nézzük meg. Lead the way. Figyelj, ha most nem tetszene, akkor még mindig vissza tudnám kérni az árát Steven, mert 2 óra játék még nem volt meg. De ahogy eddig bejött. You pull yourself together. We've got to vanish. Hűseken szej, hogy mint ma dolgoztál? Jöttem, Anon is megkérdezi. Hát meg amikor elindítottam, éppen 110 000-en nézték Twitch-en, gondoltam, hát ha jut nekem is 1-2 néző belőle, de hát mindegy. Maga egy körözött. Én egy körözött kenyér vagyok. Az életünk az lófasz, hideg van, fázunk, pucérak vagyunk. There's someone in front of us. Down. Valaki van előttünk. Nagyon jó. Itt nem vacsoráztál, nagyon. Aha, simán öljenek meg, mint ez kész. Aha, tök jó. We can't go this way. Go around. You two, go up there. Get a move on. Be careful. Hát állandóan meccsol. Mi tettél? They didn't succeed in swimming to the other side of the pond. I want to know. Then come back and give me a full report. Sakra! He'll see us. We'll have to wait. Get to work! Swim all the fucking way across. Shut up, or the chief will hear you. It's still easier here. And that scurvy Jó, elment. Stumbling about in pitch black when all your talk does is blind you. Leave it out. Catching some naked men. But I still can't see a bloody thing. Káposzt ágyon sült Tom. Sörrel, locsó, házsztékbúri, az igen. Van egy kis lag amúgy a játékban, ahogy nézem a Steam-en. Ezért kell nagyobb gép. They're coming here. Stand still. Shouldn't you be keeping watch instead? You reckon we'll find them, do you? If they try to swim across the pond, they'll be found half dead somewhere. Run, quick! Why are we moving down instead of being high up? Futás, futás! Oh, no, fuck, they're in front of us! Quick! Mire már 10%, egyszer is gyűlt? 20! Ugye kurva! Úgy 20 már. Már most elértem azt a célt, amit márciusra terveztem. What now? Hey? Shit! Hands! Take cover! There's more of them up top! Észrevettek. Where now, for fuck's sake? Ja, a ramot alaplapot már meg tudom venni. Sőt, a ramot, alaplapot és procit. Én úgy mondanám, azzal kezdeni. Come here! AB. Itt vagyok. Most miért álltunk meg? Damn it, they're everywhere!
9-es lesz, igen, az a tervem. Maradok ugyanígy a Ryzennél, csak 9-es. És ha minden jó, megyek 5800-as. Don't say, genius. Calm down, for fuck's sake. Stop it! This isn't going to help us. You know what? Go and look into that gorge behind me and see if there's a way forward. Then come back to me. At least we'll know if it makes sense to go that way. If we can get out of the rocks. I'll stay here meanwhile and watch out for them. Ezt én megyek földeríteni. Igazi nemes. Belelőttek már a vállamba egy nyilat. De én megyek földeríteni. Nem erre. Jó. Hello? Where are they? I don't know. But they must have come this way, damn it. If only that bloody idiot Nails hadn't broken his leg climbing down the cliff. He was trying to catch up with him. Aye. Hello. But he Ott shouldn't dobtam a have követ. jumped down in the dark. Ott csattok hátul. You keep watch here, and I'll go and push through. Give me a shout if you see them. Right. When the others get here, we'll move in from both sides. And send someone after me too. Got it. Keresd meg Sir Hansot. Valahol elbújt. Hans! Hey, Hans! Egyszer kiabáljunk, mikor minket keresnek, hogy Hans! Hol vagy, Hans? Lezul Hans! Ha, tök jó megtal fogom találni, igen. Agility 17. Fejlődünk. Lopakodás 16. Gyerekek. Nem tudom mi számít jónak, de már alapból 16-ban vagyunk meg 17-ben. Csak lopakodva fogunk közlekedni. Igen? Elbújtunk. Akkor visszament az őr, én meg mehetek tovább. Ez egy szarvas. Merre menjek, Vaki? A 66 út. Hát nem erre, gondolom én. Hopp, ott van fenn egy őr. De hát nem futunk. This looks like a way out. Hans! Itt van felettünk egy őr, ne kiabálj már, hogy Hans. Ott bújjuk pucéran a bokorba. Just avoided being seen, and I only found my way out of those bloody rocks a while ago. Hello? Hogy került mögénk? Fuck you, horson! Hopp! Megjöttek után! A torkát! Milyen életlen kardó! Hátba lőttek egy nyilvesszővel. De zuhantunk. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. Megtanítanom karddal bánni, de felelő valaki egy nyílpuskával. If you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists. We did a fine job.
Ilyen szépen tisztán fekszünk ott, ahogy legalább. Semmi vér, semmi izé. Nincs is sebb a hátunkon, azt vágod? Mi az, álmodunk? Hogy meghaltunk, ez a mennyország. Being a blacksmith might bring no glory. Huh? But it has its benefits. Like keeping your head on your shoulders. Pa. Now, come now. I was the one who raised you, but you know how things really are. Vagy? Oh, megjött az első hülye. My dad? Haltam. Not yet. I'm dead, though. Jó, hát azért nem játszottam az egyen, most nem tudom ki az öreg. Vagyis hát tudom, mert volt róla szó, hogy Kovács nevelt föl, tehát ő a pótfater, a főnevelt. You chose a different path than I wanted for you. And maybe that's how it was meant to be. But once you've chosen the path of adventure, you have to fight. You have to fight till the bitter end, with all the strength you can muster. You still have a long way to go till your work is done, Henry. So pull yourself together and wake up. It's not over yet. For the love of God, wake up! Pull yourself together, Henry. Christ. Oh, I thought you were done for. Ja, levette a ruháit a banditának. Where am I? Well, you dropped out of the sky like a shot down hawk. Most nem azért, de onnan leesünk, azt nem éljük túl. That fellow landed with you. You broke your fall nicely, otherwise you'd have ended up the same as him. Még akkor is, ha ráesünk a csávóra. What are you wearing? Well, you won't be Úgyhogy a vállunkat már átlőtték. We can't be running naked through the woods. And if you're capable of running at all. But where's Muck? I've no idea. Just don't worry about your dog. He can look after himself. Right, we've got to disappear. Right, come on, I'll help you up. Nem is az, hogy tartsa meg a ruhát, csak először azért oda jöhetett volna, hogy ugye már te se jó vagy. Nem először vetkőztetünk, költöztetünk. Főküldetés megkezdve, Fortuna. How are you holding up? Bírod, nem rossz, meg vagyunk. Ja, közben ezt ki kéne banolni innen a csávókál. Polar standinget. It's not so bad. All right. That'll have to do for now. As long as you're able to talk. As long as you talk, I know you're hanging in there. Hát meg már izé van, halucinálunk. Henry, what are you staring at? Horseman. Faster. I'm doing what I can, pal. Jesus, don't do this to me. Pull yourself together and let's go. We have to go. But the gate is closed. Don't worry, my name will open any gate. Nem, most nem akadt nálam. Nem volt. Fuck! What's the matter? Scallis is in flames. We're gonna die here. You've survived Scallis, and you'll survive this. Come on! Bianca. Come on! Aha, lehet, hogy akkor az csak nem tűnt föl, mert nem azt néztem, nem ezt. Ezért körülgép, látod? Listen to me, Al. Listen carefully.
take the sword, go into the house, and grab anything else Run! from the trunk. Go to the Easy, castle. Henry. Hurry. What about you? Are you My mad? mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You do what Come I on. say right now. Neked. Give the sword to For someone. Christ's sake. Anything happens, he'll take Come care of you. on! Mondjuk 59-et nem fogok venni. hardly stand, damn nem it. fogok venni. Fölösleges pénzt We'll make it kidobásolunk. together. You'll see. Én úgy érzem, ahogy nézem a teszteket. A véleményeket. Henry, focus. Nem futhatunk el. Illetve 30-et is teljesen jó. I'll run away. Henry, pull yourself Nem together. filmelnék, úgy rám menne a Please. játék. Pedig most jelentettem. There's nobody here. You're just imagining things. Run. No. Don't give in to it. Már hányat szúrjátok Hang meg? in there. Look. We'll make it together. You'll see. You're a warrior. You can do this. It's all right, Henry. I've got you. Just a little further. A mostani gépem az megy a fiamnak. Amúgy. Henry, wake up. The linden tree. Just like Father always wanted. Van a második gép. No, we can't stop. Pa. Be kéne kössem. Benne van a stream capture card, meg minden. Annyira Henry, lista snap voltam out of neki it. állni. Stay with me. Henry, a Van már light. benne, már az is van benne. Look, I see it. we've got to go. Köszi kéne kötözzem a dolgokat, meg beállítani. Ez a baj, most már olyan kurva kevés időm van, hogyha van időm, akkor Hold on. streamelek. Hold on. És akkor meg ki kéne adjak egy streamet az, hogy ezt megcsináljam. De ja, meg kéne már. Pavlena, is it you? Greetings, good wife. Fear not. We mean you no harm. My friend needs help. Ja, kb. Ott egy banya. Please. Right. I'll see what I can do for him. Let's have a look at you. It's all right. My parents. That was just a dream, Henry. We're in the woods. We were ambushed, but don't worry. We'll get you fixed up right as rain. Now I've got you, whore sons. Think again, strong! És a csávó eltűnik, mi? Az Hey, ügyvédes lad! kard. Fazék is Are jól you tud lenni. alive, lad? Regasszuk. Hé fiú, életben vagy? Azóta régi csajok biztos. They burned it to the ground. Slaughtered everyone. Who? Who burned it to the ground? A huge army. They attacked without warning. Get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst. Make all the necessary arrangements. Ez év volt háború.
I am Sir Marquardt von Aulitz. I come in the name of Sigismund of Luxembourg, King of Hungary and Croatia. Magyarország és Horvátország királya nevébe jöttem. Get up now. There's work to be done. Mother? I ain't your ma, laddie. Vagyok az anyád, fiam. Oh, may all the saints be praised. I was afraid you'd never wake up again. Igazi banya. What? Where am I? Where would you be? Here in my cabin, where you and that pal of yours burst in last night. A csávó az oda veszett. Slowly, lad. Csak visszajött volna. Slowly. Ott egy hulla. Ó, vagy ő is nagyon megsérült. Vagy meghal. What happened? Igen, írta is az elején. He's taken care of for now, but he won't. Írta is az elején, hogy amúgy a meggyőzés nem csak attól függ, ez a bűzrendszer is igen, meg hogy a meggyőzés sem attól függ, hogy éppen te most jó vagy rá a beszélésben, és elmondod neki, hogy te milyen nemes ember vagy, miközben a szalma szállok ki a csizmádból. Tehát, hogy a párbeszédekben fontos az, hogy vagy fölöltözve, mi van rajtad, mit tudom én. Tehát, hogy ilyen rendszereket vittek bele állítólag a játékba. De igen, a bűzrendszer is, hogy fürdeni kell, mert büdös leszel, és stb. On the edge there for a bit. And so were you, lad, so calm yourself. Last night you were 1 foot in the grave already. You were lucky you happened to turn up here. Well, I have to talk to Hans. You won't get much out of him now. He's lost a lot of blood and he has a fever. But you'll help him, won't you? God willing. Well, I managed to pull you out of death's grip, so maybe I'll be blessed again. I'll go check on him as soon as I'm done with you. How are you feeling? Hogy érzem magam, ott már rosszabb is. I've had worse. My shoulder stings a bit, but I'm all right otherwise. You're brave. If you weren't, we wouldn't be speaking now. Ah, your shoulder is looking a lot better. I did my best, but I don't see good no more, especially at night. So I didn't do the best job. It just wouldn't stop bleeding. And now you've moved about, it started up again. Take this and bandage it up. Not much else we can do with it now. Thanks. I reckon I can manage that. But I need to get a breath of fresh air to clear my head. You slept through half of God's bright day, Dad. So, if you feel up to it, go ahead. At least we'll see how steady you are on your feet. While you're at it, you can stop by the trough and wash all that nasty grime off of yourself. I found an old tunic. Put it on so you don't catch a chill. It gets cold here by the water. No doubt you'll be famished and need a bite to eat. There's some hot soup in the pot on the fire. If that ain't enough, I put some bread and cheese on the table outside for you. And you'll find some of our home-brewed liquor there, too, in case you need bucking up. Don't overdo it, though. I won't. Thanks a lot. May God reward you 1,000-fold. What's your name, by the way? Bushena's my name. Bushena's. And I'm Henry. I know. Hans told me. I'll go and check on him. When you're done with everything, come and see me and we'll figure out what to do next. Szörnyű bukás. Csodálva határos módon túlélted a szörnyű bukás, zuhanás, de többet elvesztettél főszint, készség és képességpontot a súlyos sérüléseid miatt. Nincs más választásod, mint felépülni és fokozatosan visszaszerezni őket a játék későbbi szakaszába. Jó. Na.
A vérzés fokozatosan elvonja az életed, és akár meg is ölhet. Nyisd meg a leltárt, és tegyél fel egy kötszert az összes sebesülést része. Jó. Azt mondja, hogy kötés. Hogy használjuk. Hol kell felrakni. Törzsre. Mondom, törzsre. Négyet fel is csaptunk, jó? Már nem Wound is vérzünk. still bleeding. I better bandage it up quick before I bleed out. Keressünk valami ennivalót. Ott van itt egy kis leves. Önts ki a főzetet, nem? Akkor egyél a fazékból. Egyből, kész. That's really good. Aye, true bliss is a full belly. Ennyi, már jó is laktunk két kanáltól. Nem baj, meg égesek. Ott füstölődnek a nagy pátánok-e, meg a nyula. Mondjuk ezt meg kellett volna húzni. Ott meg vannak kopaszok. Nem adok pulykák. Jó? Azt mondta, hogy van itt kint kenyér. Meg alma is van. Mindent lenyúlunk, hogy az öreg azt mondta. Én gyenge megváltó pálinka. Játék automatikusan mentés végez fontos pillanatokban, vagy amikor kilépsz a mentés kilépé. Oké. Tehát mentek, hogyha ágyban alszom, vagy iszok megmentő pálinkát. Aha, tehát ugye pálinkával mentünk. Seems Bujana isn't some quack. She's got a damn good setup here. Ha mondom, hogy egy boszorkány, hát nézd már meg. Itt van el. Mindenféle mozsár, meg izé, öntő, meg fújó, meg minden van. Ja, itt nyújtod az állatokat. Egy vaddisznó. Nem akarom. Itt meg egy kutya. Brawler. Lootoljuk ki, van nála egy pártja. Meg egy vadászöv. Meg egy csomó véres cucc. Meg alma. Hagyma, ivóvíz, répa. Kötések. Mindent elrakunk. A véres cuccokat ott hagyjuk. Nagyon jó. Itt kell megmosokodni. Mentő pálinka, igen. Vicces kicsit. Feel like a new man. Olyan tiszta vagy, amennyire csak egy vájonál lehet. Jó, már csak föl kellene öltözni. Fölvesszük azt, meg ezt a vadászört. Az epszei felszerelési réseket nyit meg, amelyekben helyezheted a bájtak és élelem. Ezeket aztán gyorsan elfogyaszthatod halat közben. Ha? Fákját oda be lehet rakni, nagyon jó. Gyenge megváltó pálinka. Jó. Na, viszont kimegyek itt szír meg vécére. Egy pillanat, hogy itt vagyok.
Na, visszatértem. Hoztam én is mentőt. Nem pálinkát. Mentős serigalt. De hol faszul tudott tölteni? Na. Egészségére mindenkinek. És akkor menjünk vissza az öreg asszonyhoz, akit nem is tudom, hogy hívtak. Woman Bocsina. Mit van itt? I did what you asked. And you didn't faint while doing it. I'm pleased, Henry. I had to pour a whole Lethean potion into you last night. That's what I call medicine. It can either put a dead man back on his feet or make sure he never gets up again. So consider yourself lucky. But what about Capon? Well, he's less lucky. That brute really knocked him about before Hans beat the life out of him. Is there any way I can help? I owe it to Capon, and I want to do whatever I can. You owe him, all right. I've got a bit of that Lethean potion left. It ought to work wonders on him, same as on you. But I can't just give it to him now. First, we have to deal with that fever. The best and fastest remedy for that is chamomile decoction. Luckily, it ain't too hard to brew, but we'll need some fresh sage for it. And, of course, chamomile. You ought to be able to manage that. You've got young legs and eyes, and I reckon a bit of a stroll would do you good. Tudtam, hogy kamillát chamomile-nak mondja. Ismerem a gyógynövényeket, hogy ne ismerném. Easy as pie. I can do that. Sage has a purple blossom, and chamomile has white petals with a yellow center. Both of them grow in sunny places. There are sandstone cliffs around here. The soil underneath might suit them. Good lad. You really do know a thing or two. At the back of the hut, there's a footpath. You go along there till you reach a sort of... Great. I'll be back... All right. I'll be glad if you get back here soon. I don't... Seeing him lying there gives me... I understand. Maybe I could manage to bury him somewhere. The Lord be... do you feel up to it, laddie? You ain't in the best... Oh, megoldom a sírását. Not to worry. I wouldn't want you to have any more trouble. And a bit of effort, even if... Well, if you think you can manage... Where should I put... grab the spade by the dung pile. When you head out the gate, follow your nose. And when you're done with that... True. I'll sort out the rest with Ignatius, the gravedigger, when he comes by again. So's I don't have... All right. Na. Megássuk a hullát. Fogjuk az ácsót. Megfogjuk a holttestet. Visszük a patakhoz. Oda. Felássuk, hogy ne legyen öreg anyánk kertjébe. Hulla. Mama megmentette a életünket. Oh, shit! My shoulder. Dások egy sírt. This bastard's hard work. Így. Hol van az ásó? Nem tudom fővenni. Hello? You can't be in the ground soon enough. Ja, csak így lehet, jó, nem kell kézbe venni. Most aztán útlag. Ott vannak. Nem tudom miért ez az ásás videó ez belabul.
Elég sok fáradtságos munka után betemettük. Jó. Most látszik, hogy itt valami történt. De jó a disznó. Megtámadt. Jó, menjünk a zsáját szedni. Tipikus banyás helyen lakik amúgy itt a végül. Damn, his shoulder still hurts like hell. Maybe now it'll tell me when it's gonna rain. Ja, kicsit akad a stream, ahogy nézem. Assza meg. De még hogy. Úgy az a vicc, hogy nálam egy dekát nem akad a játék. Élvesz. Nem akad? Pedig nem olyan lagosnak tűnik az egész, mint az állat. Jó BS-ben. Akkor jó van. Mindegy, majd most kiderül. Hamamil, vagy mi volt? Pitpong. Ez pitpong bazeg. Nem kell, ott a Kamilla, már látom. That's it. Chamomile. Vegyünk egy valaka. Chamomile. Vegyünk egy párat. Biztos kelleni fog itt ilyen főzetekhez akkor. Jó. Igen. Itt a zsája is. Purple flower, sage. There we go. Right, I've got all the herbs I need. So back to Bajena on the double. The sooner Hans gets that remedy, the better. Az jó, hogy mindegyiket csinál egy ilyen intrót. Meg elfelejtettünk megfürdeni hullásás után. Úgyhogy meg kell fürödjünk. Kezdünk éhesek lenni, ott alul van egy kis ikon, ahogy látom. What's that dog making such a fuss about? Could something have happened at Bajena's? Nagyon ugatok, hogyha mi történt. Should have some weapon at hand, in case there's any foul play. I'm looking for those red... Hey, you! What do you want? Come here and tell me who you are, or I'll drum it out munkavolta. of you. Beszélgessünk békésen. Lord von Berghoff sent us to find the renegades who ambushed some knights' company down by the pond yesterday. A couple of them fled and are hiding out here in the rocks. So tell me who you are and what you know about it. Nem úgy néznek ki, mint von Berghoff emberei. Amúgy igen, You're from Lord von Berghoff? You don't look like it. Kurva! Watch your tongue with me, boy. When I say we're from von Berghoff, then we're from fucking von Berghoff. Who else would we be from anyway? You can talk to me or talk to Cold Steel. Who the hell are you? And what are you doing here? Aha, hírvőek vagyunk, egy csapdába estünk. Rossz helyen keresed. Takarodj. Megpróbáljuk. Calm down. No need to draw weapons. I'll tell you everything. It's just like you said. Before dawn, there were some vagabonds round here. I had a bad feeling about them. They were looking for a hiding place. What I want to know is where they are now, not where they were this morning. We sent them to the path around the pond. Not to the rocks, but along the other bank that leads to the crossroads by the birch tree, and then into that long gorge. Decent folk don't go there. It's a hiding place for all kinds of dodgy types, so a couple more won't be noticed. Aye, I know the crossroads with the birch tree. Oh, that's a long fucking way from here. Aye, but if you hurry, you'll be in that long gorge before dark. Shit, I've been up all night, and now I'm supposed to hightail it to the fucking birchwood? Jó. Jobb volt, mintha lekazabulnánk egy
Favágó kis fejszévelőket, ketten voltak. That's all I need. Getting mixed up in all sorts of nonsense at my age. Did they hurt you? No, but I think they would have if you hadn't come along. Sorry. I reckon it was one of those who followed us yesterday. Look here. I almost got slaughtered twice in one day on account of you two. God be praised that my Pavlena wasn't here. Heaven knows what they'd have done to her. So, I'd like to know why all this is happening. Your friend was talking in a delirium in the night, saying you was knights. But if you two are knights, then I'm the Queen of Sheba. Én vagyok Sába királynője. Mondjuk el neki az igazat, megmentett minket. I must bow to your ladyship. Sir Hans is the young lord of Leiper and Perkstein. I'm Henry of Skalitz, son of Sir Radzig Kobyla, and I'm his bodyguard. We were heading to Trotsky to deliver a message from Sir Hanush of Leiper and Margrave Jobst to Lord von Burgov. But we were ambushed by bandits yesterday down by the pond, and you already know the rest. And as God is my witness, we're no bandits. I swear to you, I'm thankful to you for saving us. And I'm sorry it caused you trouble. Well, you sound sincere, so I'll take your word for it. I hope I won't live to regret it. You won't. I promise you. Promises are made to be broken. But thank you for dealing with them. I was sure they'd see through you. You thought up quite a story. Yeah. It's a good thing I remembered those birches me and Sir Hans rode past. How's he doing? Will he be alright? He's holding up, I'd say. I treated his wounds and I'll change his bandages shortly. But what he needs most now is that remedy. Have you got everything for it? Here. Chamomile and sage, like you said. Excellent. Now to brew the potion from them. I gave you two the last of my supply during the night. But fresh is best anyways. It's a shame my daughter Pavlena ain't back yet. She'd get it done in a jiffy, but we'll just have to manage without her. But you can do it too. It ain't nothing hard. My eyes are so bad, it'd take me all day. But at least I can tell you how to go about it. All right, I'll try. Well, I've been at the alchemist bench a few times, but it's been quite a while. That's grand. More than I was hoping for. And not to worry, it'll all come back to you. I have a book here with the recipe, but it'll be better if I tell you. I know it by heart. I can read as well as anyone, if that's what you mean. My word. Maybe you really are a noble son. I'll take the book just in case, but if you give me some advice, I'd be grateful. Of course. Everything we need is in the hut. Let's get to it. Everything's prepared. There's an alchemy bench in the... Na nézzük. First, go to the recipe book. Now find the recipe for chamomile decoction and remember what you have to do. Then get back to the bench and we'll start. Azt mondja, az alvás gyorsabban nyújtít, és a jó minőség az energia gyorsabban feltöltődik alvás közben. Forra 2 marék kamillár és egy marék zsájára lesz szükség. Adjuk hozzá kamillát és forraljuk 1 fordulatig, daráljuk le a zsáját és adjuk hozzá az üsthöz, végül öntsük ki. Jó. All right. Yeah, ott még más is. You have to pour the right base into the cauldron. Choose the right pitcher from the shelf on the left, according to the recipe. Olaj, bor, víz, spirit. Jó, bor kell. Ösd a bort. Itt megkóstoljuk mi is, jó lesz az. So, what did you pour in there? Wine, of course. Like it says in the book. Glad to hear it. Now try moving the cauldron over the flame, so you know how it looks when it starts boiling a bit. Jó,
Lejjebb engedjük az üstöt a tűzre. Hear that bubbling? It's boiling. Remember that well. For most potions, you just have to simmer the herbs for a bit. But sometimes you need to get it good and hot. So you have to get the fire blazing under the cauldron using the bellows. Try fanning it with the bellows to get it boiling. Kettőre tegerszeg ellen pedig mi nagyon nyomik vagyunk. Hát akkor az gáz. Akkor jön az üst, jó? Akkor... Most... Ez egy harangos. It's boiling. To keep it going, you mustn't stop with the bellows. If you want to cool it down quick, take it off the flames. Try it. Move the cauldron up. Good. Now we'll start with the brewing. Get all the herbs that you need ready. The ones you picked. Put them there on the shelf, so you've got them at hand. Kirakjuk a 19 kamillát. Éppen. Maybe I ain't seeing right, but don't you have only one bag there? Something's missing. Have you really got everything ready? I only see one bag and you need two. All right, let's get to it. First, throw 2 handfuls of chamomile into the cauldron. De ez kemény az a főzőgetésük benne. Before you put it on the flame, turn the sand glass, so you know how long you're brewing it. It's got to be exact. Every grain of sand counts. See? When the sand has flowed out, that's 1 turn. That's how long you have to boil the chamomile. Move the cauldron to the fire and wait until it starts bubbling. Then turn the sand glass. As soon as the sand runs out, take the cauldron off the fire again. Ain't that enough? Take the cauldron off the flames. All right. Now, take 1 handful of sage, grind it with a mortar and pestle, and drop it in the cauldron. Pisztoly helyett törlő, de mindegy. Életszerű, ja. Örölgetünk, főzögetünk. Have you ground it? Good. Now, drop it in the cauldron. You don't have to boil it anymore. All you have to do now is decant it. Get a file and pour it in. Done. Now, let's see what you've brewed. Ebből nem egy fiolányi, mert ebből 6 van. Mennyiség 2, ár 25. Nagyon jó, el lehet adni. Ha, persze. Jó. Yes. Here it is. Ooh, by the smell of it, it's a chamomile decoction the way it should be. Happy to help. This should help Hans get better. I'll take care of it now. All right. Is there anything else I can do to help? I reckon you've done all you could. What you need now is a bit of rest. Go and get a good sleep. That works wonders. Aludjunk reggelig. Kapjuk le. Előtte együnk egyet már. Kezdélyesen a karakter. Tudod, királyság elérvezés. Megszabadítás 2. Sziasztok! Jaj, ciao. Igen, olyasmi. Megcseréljük az ágyon a takarót, mert ebben úgy megfürödtünk, de nem olyan kényelmes lefeküdni. Na mind, aludj és kórolj. Magyarítás nagyon jó. Azt mondja, mennyi ideig akarsz aludni? Este 6. Nem tud tovább aludni, mint reggel 5? Hát akkor reggel 5-ig. Come Deliverence.
De az teljes mértékben. A sword such as Megint this will ámulunk. bring honor to its bearer. Más oldalon láthatod, If hogy I'd ezt had nem a it like Twitch-en. back in Nicopolis, Én things nem would have tudom worked out közvetíteni neked. Where's my fucking sword? And I found it. Everything I take now will be mine. And I plan to take everything. Rotten hell! Hogy tetszik? Tetszik, bejön. Why would I miss one sword? Most ez a kis Because it's the last one my bájszor father forged, and I morzsó promised him I'd deliver it to you. Stronger dog fucks fucks the bitches. And war is a nasty Fürdeni kell, hogy ne legyél büdös, különben nem tudsz lopakodni. Mit tudom én, tehát van benne pár jó mechanika. Még nagyon az elején vagyok a játéknak, amúgy Where's my fucking sword? 7 óra után, de... You know what? De jó. I think I'll keep it. As a memento. This isn't over. I'll find you! Yeah! Don't Az első disappoint megvan me. pár éve is el se kezdted? Én meg nem játszottam az Wake elsőre. up, Henry. It's past Lehet, hogy be kellett sunrise. volna kezdjem, de... Jaj. És nekem arra időm. Pedig... lenne. Hallelujah. I thought Halleluja! you'd never wake. Megkezdjük. Elvitt a Bannerlord. Igen, azzal is lehet időt elcsapni. Hello, csókolom. That's right. I came in the evening while you were asleep. Ma told me what happened to you. Then I helped Ma take care of your friend that night. Hans? He's alive. How is he? Have no fear. He's alive, all right. Maybe too alive. Ma knows what she's doing, and that's the truth. I reckon she could bring the dead back to life. She said she dosed you with the strongest remedies she knows. And it looks like they did the trick on that other fella for sure. Since he came to this morning, he hasn't stopped talking. Yeah, that sounds like him, all right. And what about you? How do you feel? Vagyunk, ez nem úgy működik. Jobban vagyok, mint tegnap, nem? Definitely better than yesterday. Thanks. That's good. Jeci, hangos a Ma will be játék. glad, but I heard you yelling in your sleep and went to check on you. Bad dreams? I dreamt of Istvan Toth, a villainous, Álmodtam murderous Tóth warfare Istvánról. who stole my sword. Gyilkos kurva The last pecélről. memento I had of my father, and I swore to get that sword back and avenge my Én vagyok parents. Falk. Oh, that oath must be serious if it even torments Na, you in your bazd meg. sleep. Dreams shouldn't be taken lightly. És most They már can jobb? have real meaning, however hard they are to understand. What strikes you as the most important part of your dream? 1-2-1-2. Azt mondja, hogy mit tűnik neked az álmok legfontosabb részének? Tóth István, az apám kardja, az apámé. Gyönyörű szűz. Aha. Tóth István. I just told you. Toth. You know Milyen his jó name, mondja ki. so Toth. he's no stranger to you. That could mean you'll meet him again. Kivedi is jó. Or on the other hand, it's a deception Igyekszem and he megfelelni wants to mindenkinek. ensnare you in a trap, one way or another. You should watch out for yourself. Hát cseh. Hát, ja. Csehül érzi magát. Köszönöm, meggondolom. Thanks, Pablina. I never thought of looking at it like that. It's a lot to think about. You're welcome. But remember, it's only my reading. The only one who can really understand you is you Kurvázni yourself. folyamatosan kurváznak. Mindjárt. I expect Kurva! you're right. So in the end, all the hard work will be on me. But this is all too much heavy thinking at once. Right now, what I need more is a little sunshine and fresh air. And a full stomach will help. Breakfast is on the table, and I've got something else for you too. Come along, you must save Mark from the touch of his lordship.
Nem sikerült lehalkítani. Na, perkpontok. Harry szintjének nő, és a perkpontokat is kapsz. Jó. B betű. Jó. Na nézzük. Van a főszintjünk. Az... Nem tudom. Van erő, agility... Ja, jó. Csak már mondom, hiányzik a képből egy darab. Hogy van ez kitalálva? Na mindegy. Főszint. A témek nem a viselőiket tisztelik, az emberek tisztelik a szíveket, amelyekkel rendelkeznek. Főszint a tükröző játékban nem ért általános fejlődésed és karaktered általános képességeit. Jó, akkor hagyjuk. Erő és agility. Az, ami nekem fontos, meg katona lettem végül. Igen. Erő, agility, életerő, beszéd. Ezek alatt még vannak. Fejsúly, ügyes kezek. Aha, jó. Keményen dolgozó legény, keményen edz, könnyedén harcolj. Jaj, köszi szépen, Dodi, amúgy igen, stamina, egészség, energia, táplálkozás. Ja, és hogy a főszinten belül is vannak. Aha, jó. Nagyon jó. Van egy olvasóhelyem. Nézzük meg még egyszer azt a segítséget. Jó, hát ez sok minden nem mond. Na ennyi a másodlagos. Karizma, feltűnéségmentesség, láthatóság, zaj, sebesség, meggyőzés, kényszerítés, impresszió, uralkodás, jelenlét, megfélemlítés. Itt vannak skillek, alkímia, kézműves, ivás, lovaglás, houndmaster, ösztöndíj, ami nem tudom mi akar lenni. Mindegyikben van még 1000 dolog, gyerekek. Lopakodás, túlélés, tolvajlás. Én miért vagyok jó lopakodásban? Akkor még itt vannak a combat skillek. Combos, hát szerintem nem az akar lenni, csak szarafordítás. Miben vagyok jó, igen. A bufferek. Hírnév. Az erdő népe, igen. Statisztikák. 1,6 órát játszottam. 165 óra. Világban eltöltött idő, 165 óra. Ilyeneket ír ki. Státuszok is államok lettek. Igen. Érdekes. Na mindegy. Ennyit a gépi fordítása. Mondjuk a stats és a states nem különbözik annyira, mint az állóképesség és a stamina. Igen. Érdekesen oldja meg a gépi fordítás. Itt mik van? Ó, vissza. Itt lehet több ilyen ruházatot váltani. Nagyon jó. Hát vagyunk mi. Na jó. Na, és akkor hol látom, hogy mennyi? Nekem 13 elérhető perkponton van. Jó. És hogy tudom én ezt növelni, mondjuk? Én úgy döntöm, hogy egy. Vagy itt tudom? Erős vagy és nem... Erős vagy és nem is vagy hülye. Tehát tudod, hogy filozofálás nem fogja cipelni helyetted a hátizsákot. Tervbeírásod 19 kilóval megnő. Én ezt szeretném, de minimális szint 8. Ez szép és jó. Minimális szint 14. Meg 18. Szint 7 jelenleg XP, következő szint haladás. Hova osztom el én a perkpontokat? Lala. Én mindenre kattingatok össze-vissza, de se skill. Mert nem csehül nyomod, úgy lenne autentikus. Én egész jól megtanultam a Last Train Home alatt. De jó lenne csehül nyomni. Előbb a főket, igen, ezt látom, hogy a főt, hogyha 8-asra nevezem, akkor jöhetnének ezek a 8 szintűek. De meg van előfeltétel, meg stb., de azt nem tudom növelni. De ezek mint a alapból meg lennének, ez is 8 szint kell. Ez 6-os, azt 5-ös vagyok, ez 6-os, azt 5-ös vagyok. Azért nézem most itt sorba a skilleket. Próbáld meg, ami már aktív. Azt mondod, várjál?
Igazad van. Én azt hittem, hogy ezek megvannak, de nem. Olyan kovács, amelyben nőttél fel, ahol kemény munkosa sem volt hiányzik is végén. A zsákot, vagy akár egy halott, vagy eszméletlen testet cipelsz, a súlya csak a felének számít, ezért alig terhelnek. Ó, keményen dolgozó legény. Nagyon jó. Keményen edz, könnyen harcolj. Edz keményen harcolj, könnyen. 2 szükséges hozzá? Azt hogy csinálom? Várj, akkor itt tudok választani, hogy csillagos. Bájos férfi. Anyu mindig azt mondta, hogy minden nap tegyél egy jó cselekedetet, ezt anyai bölcsességet a szívedbe hordozod, és azért gyakran a tegyenedbe hordozod. Ha hírnevet teszel szert, akkor növekedés 10%-a magasabb, ha elveszíted a hírnevet, csepp 10%-a kevesebb. Legyünk bájos férfik. Ja, hogy itt... Aha. Tehát, hogy itt nekem választanom kell a felajánlatból. Ó, bazdmeg, akkor ezt vissza nem lehet? Fuck, ez a keményem. Na mindegy. Felsúly vagy ügyes kezek. Az esés okozta sebzés 30%-a csökken, vagy az összes fegyverre szükséges algalit 2-vel alacsonyabb lesz számodra. Ügyes kezek, jó. Aha. Jó, tehát ezeket még nem tudom növelni. Viszont vannak másodlagosak, meg vannak skillek. Itt tudom növelni a kézművességet. A saját magad által javított csizmát viselsz, és akkor internet 25% kevesebb állóképességet. Azok a páncélok és ruházatok, amelyeket te magad javítasz. Itt aztán vannak dolgok. A páncélok zajt csapnak, tehát nehéz páncélban nehezebb lesz rapakodni. Ha egy fegyvert a köszönőkövön 98-as állapotokról élezünk, vagy magasabb, a fegyver egy bónuszhatást kap, meg 10%-kal növeli a vágási sebzést. Legyen a 7 mérföldes csizma. Igen, és ezekből tudok én egyet választani. Nem úgy van az, hogy te itt mindenből. Lóhátra indított közelharci támadások 15%-a kevesebb állóképességek, és nehezebben rántanak le. Vagy a súszer készlettel végzett javítás 20%-a hatékonyabb. Plusz 1 bónusz a tolvajlás készségre. Lövegi készség jó lesz. Lopakodás. Bushman. 50% kevesebb zajcsapsz, amikor mozódosban mozogsz. Hogyha az ellenfél védekezik a kábításra vagy lopakodó gyilkosságra tett kísérleted ellen, akkor büntetést kap a statisztikáira. Legyen ez. Túlélés. Vadászok. Gyógynövényeket, vadat, bőröket és trófeákat dupláron adhatsz el. Vagy vándor, az ágyak minősége annál jobb neked, minél magasabb a túlélési képességed. Nem, dupláron adjunk el mindent, az mindig jó. Így, skill combat. Még van 6 pontunk. Fejvédelem van, ha zsisakot viselsz, a fejre mért ütések 20%-kal kevesebb kárt okoznak, vagy a blokkok 20% kevesebb állóképességben, a pajzsod és fegyverek pedig 20% lassabban válik a blokkolással. Legyen fejet védünk, az nem árt. Várj, 1, 2, 3, 4, 5. Azt nézem, hogy annyi képességponton van pont, amennyit tudok fejleszteni? Hogy nézem ezeket? Nem tudom. Ezek ilyen kombók. Sikeresen megsebített egy elfeledhetetlen zónára mért ütéssel. Vagy precíz csapás. Jó, legyen ez a nyitócsapás. Nehéz fegyver. Nehéz fegyveres támadásaidat. De én nem akarok nehéz fegyver. Ezeket mi van, ha meghagyom a perk pontokat? Biztos, hogy jobb lesz ez később. Nem akarok például minden fegyvert egyesével fejleszgetni. Mondjuk a céllövészet az érdekel. Meg a kard, ennyi. A távolsági fegyveres sebzést okozol egy jelenségnek, az álló képessége lassabban regenerálódik és harci képessége csökken. Vagy, ha célzás közben 2 vagy több másodpercig nem mozdulsz, az állóképességed lemerül 20% lassabban, és a lövés... stabil célzás, hadd szóljon, nagyobbakat lövünk.
Jó, meghadom a többi skillt. I really need to eat something. Milyen jó, hogy itt vagy cancel, látod? Ettünk, meggyógyultunk, és kijövünk. Jó, mindenki te van. Henry! Menjek vissza a célzásra? Én visszamegyek. Már rossz gomb. B, combat. Ide gondolod a céllövészetre? Meg az új ördögi fekete lőporos szerketjükkel. Hall lőtt először. Egyetlen kemény fickó vagy bűnöző sem fog utána jönni, mert hall lő először. Természetesen mindig önvédelemből. Ja, vannak érdekes. Itt már lesznek puskaporos dolgok amúgy, ugye? Join us! Én leülnék, ha tudnék. Így. Még mindig mezitláb, de már van nadrág. Én nincs nadrágunk. You have no idea how glad I am to see you. Come join our banquet in the midst of these exquisite woods. I'm glad to see you too. I see you're in a surprisingly good mood for someone who was at death's door yesterday. It's all the more cause for merrymaking. Even this water now tastes like the finest wine. Of course. I did bring it all the way from the spring. And for that, I am in your debt, fair maid. And I'm grateful to you too, Henry. Bojena told me what happened here yesterday. Ennyi kis Star Wars-os That's the third time you've saved my life. I suppose I'll have to give you some estate or something. The third time? What in God's name happened the first two times? Now, Henry, don't make her beg. Tell this good maiden of your heroic deeds. Hát mit is mondjak, ennyi pénzért a szájraillesztéssel nem szakadtak meg. Ja, igen. Sir Hans elfogták a kumánok. Well, there was this time when me and Hans had some fisticuffs in the tavern, and for punishment, I had to accompany him on the hunt. And I shot a boar. And made it mad. And when Hans chased after the wounded animal, he got caught by a human patrol. Humans? Humans? Zsoldosok Magyarországról. Hogyne, azt sem tudom kik azok a kumanok, de legyenek magyar zsoldosok. Sigismund brought them here to Bohemia as mercenaries. They're a very dangerous bunch. I told you about them though. The fellas in the tavern in Zheleyov were saying there's some foreigners like that camping in the rocks down by the pond. What? It's just what I heard. That's all we need. I hope they don't turn up here. What could us two do alone against them? What could they want from us? But sokat if they foglalkoznak did come here Zsigmond to király rob us, seregével. Igen, azt I'd tudom, hogy shoot enough ilyen arrows szempontból into van them to magyar make them think kötődése a játéknak. twice. But the thing I want to know is, how did it end up with young Sir Hans? Well, as I said, they took him captive. There must have been 10 of them. I hadn't a chance. You must have been seeing double. As I recall, there were two. That just proves how well you can count. Besides, they were armed to the teeth and had bows and armor. They might as well have been. Ebben is vannak. Lesznek magyar szövegek, csak külföldi akcentussal. Azt tudom, mert láttam TikTokon. Van ilyen részeg megy, azt magyarul énekelget valami faluba. You got them. Maybe a stroke of luck, but as we know, nem hiszem, olyan nehéz lett volna amúgy Csehországban keresni egy magyart, aki felszinkronizál nekik egy magyar éneket. Tehát, hogy olyan durva, hogy egy cseh akcentussal nyomja a magyar valami éneklést. See now, you've finally learned. Megkérnek, még én is kimegyek kétszer, azt föléneklem neki. Motto of ours. Fortune favors the bold. Maybe they're really telling the truth about who they are. Who but a lord or a priest could know Latin? And priests they ain't. I can tell. Ki tudja, 700 évvel ezelőtti magyart lehet nem is érteni. Az is igaz. Szoktam néha ilyeneket olvasgatni, vagy nézni a neten, hogy beszéltek annól, hát persze máshogy. But you never gave me anything for Talmberg.
For Townburg? Jó, mondjuk ebben már az elején volt egy olyan részlet, amikor ezek ketten így lovagoltak, és akkor megálltak, látták a várat, és akkor azt mondja a csáv, hogy fucking Epsom. Tudod, és így állok, hogy nem hiszem, hogy annó ilyeneket mondtak. Tehát, hogy cseh, magyar, tök mindegy, kik ezek, amúgy csehek ők éppen, tehát hogy nem mondtak ilyet, hogy fucking Epsom, még csehül sem. What was that about then? The foe took the castle by subterfuge, and we planned a counterattack. Under the cloak of darkness, we scaled the mighty walls Lássátok of feleim, Townburg szünkükkel, Castle mik to get vagyunk. inside and open the portcullis És a por, to our és brothers in homolú arms who vagyunk, were vagy mi, poised hogy and van, ready to ha attack. még jól And we emlékszem. almost succeeded. Only along the way, Sir Hans here took an arrow to his noble seat. Seat? He got shot in the backside. My upper thigh, actually. Backside it was. But that's no joke either. It's Nem not easy könnyű to run futni with egy an arrow nyilvesszővel a stuck in your arse. seggedben. If I hadn't carried him... I admit it, you saved my ass. Mennyi Miloszben teremtévé eleve mi közpöntünk Ádámot. Legyen úgy. Már nem emlékszem rá úgy teljesen. Nem ma volt. I examined Hans and saw the scar for myself. De ha ezt fejből írtad, akkor paid off part taps. of your debt the other day, sir. Köszönöm, hogy idehoztál. I'll never forget you for dragging me all the way here from the lake. You're quite welcome. The Lords Én of tudom, Lipa még do not majdnem leave their végig. friends in the lurch. Do tell. Ugrál hozzá. What else Van did the egy-két two ilyen of you dolog, ami nekem is encounter? megragadt Quite a lot régről, of de... things. But I'm afraid we don't have much time for storytelling right now. De nem Came mindenre here on an emlékszem azért important már. mission and we cannot afford to dally Ja, azért along. mondom, hogy nekem is We van have egy to get pár to dolog, Trotsky amit as soon as we beszokott can. ugrani. How far is it from here? Not far. Once you climb the hill above Zheleov, Manónak you'll see éppen the kikap a castle. csapata, All úgyhogy right. ők I is think nem we ér should rá get on our way figyelni. as soon as possible. Ott egy szalonna az Prepare a asztalon. bit of food for you, for your journey. Bajana, I don't know how to thank you for all this. Ah, but I do. Once we've settled our business with von Bergov, I shall reward you as befits a knight. You have my word of honor. Now you've got me curious. I never got a knight's word before. For a start, you can leave me that axe and spade. Kezdetleg így We hadod can't nekem az manage ásat és a without them. Yes, fejszét. of course. And thanks Amit for te everything you've elraktam, ugye? done, Bajana. I have something for you, Henry. Ma had trouble because of you, but I know you didn't do it on purpose, and you protected her when she needed it. I want to thank you for that. Ó, szeretném megköszönni nekem. It will Kaptam egy help gyenge when you're in megváltó danger pálinkát. or don't know which way to turn. Have a little sip each time, and it'll save you a lot of trouble. You'll see. A Dodi az a It's not vicces, all that hard to brew. With a megmentő pálinka. Ha iszol, akkor ment a játék. Tehát a pálinkát iszol, az a mentés. És van benne, így hozták össze a mentésbe, hogy megmentő pálinka. a bit of practice, you could manage it yourself. Thanks, Pavlana. This'll come in handy. No doubt. But we'd better get going now. Hans is right. A piálást Very glad we behozták a met. játékba, az a We're mentés. obliged to you for your help and hospitality. God bless you. And you too, sirs. As Henry says, may God bless you for your generosity and your healing arts. And you have rightfully earned the gratitude of Elrakhatom the almát. House of Köszi. Lipa for Azt meg all elviszem. time. Meg azt a hagymát If you is. should ever find yourself in need, Köszi. the doors of Pedig a Perkstein csejk will inkább always be serben jó. open to you. Thank you, sir. Though Most nem is az, hogy mit ittak, most lehetne megmentő víz is, érted, Manó, csak hogy maga a rendszer, hogy az a játék elmentése, ha iszol pálinkát. De figyelj, én visszamegyek levesémben, már megint éhes a csávon. Egyéb már egy kis levest, már 2 napig rötyög a tüzem, biztos jó. Japóknál van egy leves, ami 30 éve fő. Úgyhogy, and I thought I'd try to sell some baskets. na, beszélgessünk. Nothing against the hospitality of the good women folk here, but I want to get to Trotsky Castle right away. Valóban, nagyon sok mocsok volt a vízben, ezért ittak rumot a tengerész. Igen, meg azért ittak inkább bort vagy sört. Tehát, hogy ez... Tisztában vagyok ezzel, hogy annó nem azért ittak feltétlen, mert alkoholisták voltak, persze azok is, de... Igen. Koszos volt a víz, főleg a városokban már. Vissza kell mennünk a kutyáért. What about Mutt? He's bound to be looking for us, and we can't just abandon him. Henry, I like your dog, but that's not our priority right now.
He saved my skin. So did I. A mizó levesben a tojababtakony, én azt szeretem. Ja, érdekes. We can look for your dog. All right. But the moment things are sorted out, I'll go. Nem vagyok az a nagy szójababos. I'd expect no less of Bár szeretek sok mindent. So, should we get going? Mi a helyzetek a társaság többi tagjával? The rest of our company. Could someone else have got Mindenkit láttunk, hogy megöltek. For yourself. Amúgy igen. They didn't stand a chance. But you're right, we shouldn't just leave it at that. As soon as we get to Trotsky, I'll make sure they get a proper Christian burial and their souls find peace. Eredetit nyilván nem ettem még, vissza Nishin gyógyta, ez a kurva jó. You're right. Hát igen, tehát ott, hogy eredetit oda kell utazni. Most itthon nem fogsz olyat kapni, még a Pest ízéba se fogsz olyat enni, amire azt mondhatod, hogy eredeti, ha fölmész Pestre egy olyan helyre. Már nagyon közelítsz hozzá, de az eredeti az ott van kint, ennyi. István Toth. Toth? Are you yanking my pizzle? Mondjuk... It's long since over the hills and far away. De most a picsámat rángatod, azt mondja. Ez elég szar lehet a mélysorra. Igen, mészsört nem akarok inni én sem. I know how it sounds, but I saw him. Believe me. I'd never mistake his ugly face after all that happened. Of course, Henry. I know you have accounts to settle with him, but that's nonsense. Toth is in Sigismund's service and is harassing his opponents. And Otto von Bergov is one of Sigismund's allies. So Toth's hardly going to attack his people. It was dark. God knows what you saw. I saw him, the bastard, and I'll get him. Yes. We'll surely get him one day. I promise you. And your sword, too. But I don't think either of them are around here. You're still my protector, though. So you need a weapon right away. Here you go. Szükségem lesz, hogy nem kedvesem a picsátot, csattogtatnám a kezedet rángat. Hopp, kaptam egy vadászkardot. Nem ítélkezem, köszi. I hope I won't need it. Nekem egy íjat adjatok. Én leszek Robin Hood. Cseh Robin Hood. Mámika ott hozza a nasit az útra. Közli puzi szeretet. És még egy kis pénzt is ad. De hát cuki az öreg lány, hát visszajövünk majd biztos. Csóri fogatlan vakaregasszony. Mondom, ez egy bocorkány amúgy, tuti elátkozott. Honnan lett nadrágunk? Aztán majd hallgatott az élet végig, hogy bezzeg, amikor én adtam. Így. Ez kezdődik a játék. Így 2 óra 22 perc után. A Csataló stúdiótól. Lenka Michalková. Csinálták a Secret 2-t, nem tudtam. Tessék, legalább ezt is most megtudtad. Hozzák Martin. Hát az... Martin Ziegler. Jakub Holik. Petr Pekar. Szépek amúgy a videók, igen. Jó a zene is. Jacek Locki. Milyen érdekesek lehettek ezek a középkori faluk amúgy. Én úgy megnézném az ilyeneket. Hogy éltek emberek akkoriban. Hopp. Leányzó, máucskú bizik minket. Ott vigyorog. De ez nem ugyanaz, hogy skanzenbe megyünk.
A kutyája meg elkerget. Akkor meg a helyi ács. Jó volt ez a zene. Oh, I hope they've got a good physician at this castle. Or at least a barber. I mean, that old crone got me on my feet. But I don't believe much in herbal remedies. You can't beat an educated man. Megint ír kocsma zene van. Hát azért ez nem teljesen az volt. Sleep in a proper bed. And some wine. Oh, fucking hell. Oh, it's closed. It's closed. Jók a poénok benne. Gyalogodtunk hegyre, azt amúgy a kutya nincs itt. Na, hát az volt egy kis kecsegduda. Open up! Milyen kis kapu van ezen a váron, nem? Hogy mennek be lóval? Hear me! Open the gate! I am a messenger from Sir Hanush of Lipa! Nincsenek itthon. Az igen. Nyakon borított szarra. Jó, tetszik a játék. You know who I am? No, we fucking don't. Tudjátok ki vagyok? Nem, kurvára nem. Hans Capon of Perkstein, heir to Ratai. Now, look here, you filthy beggar! I'm not here for your amusement, so get your stinking, ragged asses out of here on the double. The pair of you! What's all this about? Why don't you send those beggars packing? I did, sir. They say they're messengers. Nem tudom. I'm Sir Lehet. Hans Capon of Perkstein. Envoy. I heard. Nevertheless, I doubt Sir Hanush would send two vagabonds covered in excrement as emissaries. Apart from which, Sir Hans Capon Az meg is Schwab. dead. Ja. We found his body by the pond. His company was ambushed by outlaws and they were slaughtered to the last man. Yes, yes, they ambushed us, but we managed to get away. Sir, we met your Captain Thomas on our way. He can testify to who we are. He saw our message and its seal. How terribly unfortunate you are. The captain's company was also ambushed by Kapitány is outlaws. meghalt. The captain barely escaped with his life and has been delirious for 3 days. 3 napja félre And beszél. even if he Na, bazd meg. did confirm your story, I am under strict orders to admit no strangers to the castle. Sir, there's a horseman approaching in King Sigismund's colours. Ah, now that's what a messenger looks like. Kemények voltak a nehéz gyalogsággal és a szárnyas utcárakkal. Ja, megvannak fejbe. Be gone! I'm getting in, whether you like it or not. Your shitty hands off me! No, wait. Wait, one moment! Hát ezek nem engednek be. Ez baszhati. What the fuck was that? Az egy fa védfa, gyújtsd rájuk. Amúgy azt kéne, hogy rohadjanak meg. So now what?
There's only one thing we can do. Csak egy dolgot tehetünk. Irány a kocsma, mi? Gondoltam. Irány a kocsma. Have you two got any groschen? Groschen. What do you take me for, wench? For someone who stinks like a badger. Look, we've had a tough couple of days, so we'd like a bit of peace and quiet, a beer, and a bite to eat. Unless you want to share a bowl of gruel, you're going to need more coin than this. Just bring the best you have, and we'll settle later. As the gentleman wishes. Itt áll lapkása, azt This is not csóközöm. far off. We look like a couple of beggars and we stink even worse. Na? Ekkor a töltőképernyő még nem volt. Amúgy van töltési erdő, van, csak nem látszik. Nem. What the fuck was all that at the gate? You tried to talk to them and get shit poured on your head. Different lands, different customs. Különböző országok, különböző szokások. Well, I expect they've had trouble with beggars at the castle, so they act without thinking. Oh, really? I'd never have figured that out. I'd Nem is rather hear some rámöntötték a cunning szart, hanem plan rá. how to get out of this shit. Huh? Először meg kell mosogodnunk és át kell öltöznünk. The first thing we have to do is get ourselves into decent shape. Have a good scrub, get some better clothes. Then they might believe we're actually messengers. That's all very well, except we can't even pay our bill here. Never mind a visit to the baths and the tailor. Hát keresünk So we'll pénzt. earn some. Earn? I'm not afraid of work. And we're gonna need every groschen we can get. And how long will it take for you to earn a few groschen? And where will you find a decent tailor? Before we get ourselves sorted out, Sigismund will be sitting on the throne in Prague. So what do you suggest? Going back to Ratai? To Ratai? You just don't get it, do you? We can't go crawling back like this. We'd be a laughing stock. I suppose you're right. We'd be taken for total idiots. Teljességének néznek minket a You could shrug viszonyunk. that off. But me, we've got no message, no coin, nothing but our ragged asses. Semmit, csak a rongyos seggünk. Chin up. We'll sort it out somehow, and everything will be fine again. Nothing will be fine, my friend. I'll tell you 4 reasons De why. depis a csávó. Oates, Tankard, Conrad, and Nicholas. Instead of sitting here Nicholas with us, lefordít a having a chat and a Mikulásra. laugh, they're just food for crows in some godforsaken hole. Menjünk és We'll go temessük back el and bury őket. them as soon as we can. Yeah, as soon as possible. They were good Christians, even though it didn't always seem that way. We'll keep the promise we made at Pagenes. The best way to honor their memory is to finish our mission. We'll get inside the castle. You'll see. We'll avenge our lads and go back to Ratai with our heads held high. I promise you that. Audentes fortuna juvat. Audentes fortuna juvat. A dentes fornét ívülne. Nem tudom kimondani, de jó. About bloody time. Hozták a kaját. Yeah. 2 sör, Gentlemen. 2 lapkása. Lipócki Mikulás, Lipócán Miklós neve, miért ne? Hát jó, persze. Hey, there's meat in that. And there's more than you gave me coin for. Oh. When you're finished, report for work. Ó, kapunk munkát. Fogadóban. Cheers. Ó, ott a csaj, akit megmentettünk. What is it? That's that woman from the pond. Or the one you gave us away for? If I bear that which, wench.
What I tell you? Hoppá, What are you waiting for? She can vouch for ne who kell we rágni a are. kocsmarosni Go to körmét. her. Kb. Be with you. A full pitcher of wine, please. My word, that's a pitcher and a half. I ain't seen you here before. Who sent you? Not them nomad vagabonds, I hope. Don't worry. I've come from the castle. I'm Catherine, and I've got the lovely job of keeping the soldiers' throats wet. Ah, that's another matter. Figyeld. Nem tudok beállítani. Átállítottam volna most kicsit csere. Can you smell that too? Oof. It stinks like something died here. Elnézést a zavarásért. Jesus, fella. Nem arra. Hey, youngster, if you want to go around mixing with my guests here, go and wash the stench off yourself at the trough first. Stinking up my establishment. Ezt a fürdődjük meg. Hát itt nagyon fontos a fürdés. Ennyire azért nem voltak kényesek szerintem. Him and his men were attacked by bandits. Beszélj a túlasszonyával. Lord von Berghoff is beside himself and won't allow his soldiers out the castle. Aha! So that's why they sent you for the wine. Wait a more then. I'll be Azt right lopjuk le. Ki lehetne rabolni az öreg lány. Sorry to bother you, but I've seen you before. Oh, eh? I don't remember. Hold on, are you the boy that cleans the pit under the castle shitting hole? Nem én takarítom a szargödröt. Láttuk egymást a tónál. What pond? I haven't been at Az any biztos vagyok pond. benne. Megmenthettelek téged. Me and my lord there. You and some other women were attacked by bandits. You must remember that. I have no idea what you're on about. A I work muzika at the csaj, a castle and muzik. I wasn't at any pond. Miért And I have próbálod no letakadni? idea why you're trying to deny it. I saw you with my own eyes. You were washing laundry there with some other girls. Well, I reckon you Nem weren't looking sikerült. too much at faces, eh? Clear off, you lecher. Here's your wine. Is this vagabond bothering you? I can handle the likes of him myself. Thanks for the wine. Bye. Please, I don't know what's up with you, but I know you were there. I need your help. You owe me that much. But we need to get to von Berghoff, and you're the only one who can confirm who we are. Miért lett mély hangja? You can't get into the castle. And even if you could, that was the king's messenger. Von Berghoff is getting ready to ride out. Shit. If you want to speak to him, the best place would be Samin's wedding. He'll be there. For sure. No, wait. And don't ever lay your hands on me again! Soha többé ne nyugozzam. What are you gaping at? Have you nothing better to do? Az öreg azt mondja, mindenbe beleüti ezt az órát. Kaptam egy perkpontot beszédre. Why you standing here like a pillar of salt? Are Kell you az mondjuk ready? idegesítő, hogy így fogdozza. Hát biztos, ja. Mire készülsz? To get to work. You pair ordered a lot more than you paid for, so you Uh-huh. work your debt off, like I said. Ledolgozzuk. Jóval ledolgozzuk. What do you want us to do? Over there by the gate, there's a cart with sacks of flour from the mill. My old man was meant to take them into the house, but as soon as he got a sniff of work, he vanished into thin air. The second door in there leads to the pantry. That's why I need you to haul the sacks. You have to lay each sack on the planks, so they don't touch the damp floor and go moldy. If you just chuck it on the floor in the corner, it'll spoil. So do Aha, it lisztes zsákokat kell properly. Two pakolni, men ez can kemény. finish the work in a jiffy, and then we'll be quits. Jó, csináljuk. We'll do it.
Carrying a few sacks won't kill us. For sure, it's less daunting work than fighting bandits in the woods. Aye, it's terrible about them bandits. We never had nothing like that here before. Like it or not, you can't pay what you owe me, so I'm putting you to work. Is that clear? Világos. Glad to Menjünk. hear it. I can see where you're actually from, if you don't mind me asking. Skalicból, Rattaiból, vagy messziről? Skalicból jöttünk. Never heard of it. I ain't been further than the back off me whole life, but I know this place inside and out. Hallottam valamit I egy heard some esküvőről. talk about some wedding being planned here. Ah, nobody's talking about nothing else. Young Lord Samin is marrying Agnes, the daughter of Thrush, our Truscovitz bailiff. And it's going to be a grand affair. When rich folks get married, that's a feast that's a lot different from when some tanner gets itched to a bathhouse wench. Nagy ünnep lesz. Lord von Bergov ott lesz az Will esküvőn? Lord von Bergov be at the wedding? How should I know what his lordship's plans are? But most likely he will be. Samin is his vassal. Who is this? Samin. Can't you tell by the name? The Lord of Samin. The fort and the village belong to him. Old Jan Samin is the head of the family. And his son's called Olda. And it's him who's getting itched. There used to be a rich family. Their glory's faded a bit, but they still have some clout. Na, amíg te bűzölöksz, elcsavarodok én is valami gémre. Jó van, Dodi. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, meg benéztél, meg minden egyebet, meg az ijesztgetést a Mission Impossible, puszi pacsi szeretet, és jó játékot neked. Ciao, ciao. Ja. It seems that's really our only chance. What's that? Oh, nothing. If you want to find out more, there's a couple of invited guests having an ale over there. Young Svatja there. He's the bride's brother. He can be a bit of a pain, but he's a good lad at heart. Ó, mennyasszony testvére itt van. Jó. I'll go and discuss it with my friend then. And careful with them sacks. I don't... Aye, coming right up. Mit integetől? The clearer it is to me that we could come up with a plan to take. Nem, hát ízünk. Elég I bizalomgerjesztő. talked to that woman from the pond. I noticed. It didn't look like she was too pleased to see you, though. The main thing is, she denied ever being at the pond. It's definitely her, though. You don't forget a figure like hers. I got the feeling she didn't want to talk about it for some reason. I did get something out of her, though. What? Don't keep me in suspense. Von Bergov is about to leave the castle. Sacre! If he pledges to Sigismund before we can get to him, everything's fucked. Calm down, let me finish. There's also going to be a big wedding in the region. Kis le, baszod. Jó, rendben, lefogom. Megpróbálom, nem elfelejtem. Marrying the local bailiff's daughter. It's going to be a big event. Why should some wedding in a shithole near Trotsky be of any interest to us? Because it looks like von Bergov will be there. Oh, that's fantastic news, Henry. So all we have to do is get on the guest list. Fel kell kerülni a vendégek közé, igen. Because you've got a cunning plan, right? Mindent én oldjak meg? Vagy kitalálok valamit? I hope so. You can't expect me to do the thinking for both Ez a of us csávó nagyon nem all the szimpatikus. time. We'll ask the locals and see. There's something else we have to sort out first. I spoke to the innkeeper. I noticed that too. We can work off our debt. All we have to do is carry a few sacks of flour from that cart to the pantry. If we both do it, we'll be finished in no time. Log sacks? Te most a nemesi picsában prángatod? I'm serious. Másra nem is tud I beszélni. can't work. I'm a noble. What if someone saw me? Senki nem ismer fel téged. Nobody will recognize you. Maybe not now, but what about later? People will remember my face, and when everything's cleared up, word will get around that I lugged sacks here like de nem some bírom a beggar, csávot. as if the disgrace at the gate wasn't enough. Ugh! Ne légy You know, elkényeztetett. sir, not everyone is born with a silver spoon in their mouth. Ordinary people have to work their whole lives. So you should be able to manage it too. At least for one day. Henry, haven't you ever heard of the 3 states of man? Would that be some aristocratic excuse?
Not so fast, it's God's law. Isten törvénye. Ó, mindent kitalál. The priests who pray for us. Laboratories. The plebs who shovel shit and pay taxes. And bellatories. The warriors who protect the ones on their knees or in the fields. Now, which am I? So if you find me a sword, I can get to work. But wield a pitchfork or carry sacks? That's against God and nature. Ha? No wonder your tongue isn't aching. Bear in mind that I'm still your master. Enough of your insolence and start accepting your lot. In short, be so kind as to get to work. I promise I'll make it up to you. Vesztettem hírnevet. Jó, van minden. Akkor megcsinálom egyedül. But you could give me a hand. Ah, stop whining. Well, if it makes you feel better. How? Well, giving me a large estate? That too, of course. Maybe 2 estates. But above all, once we're out of the worst, as soon as we have at least some gear, we'll head into the forest. Although, if you think about the 3 states of man... How generous of you, Lord Cape. I know, my dear Henry. Jó, akkor bepakom ennyi az összes zsákokat. Lots of people. Még hozott sört is. Jó van. I'm gonna lose a whole day just for a few sacks. Oof! That isn't half heavy. Oh. Mi ez? Ja, perszám, nemesi házasságok, alkímia, jó van. Hova vigyem? A kamrába. Öt zsák van, beszarsz neki. Amire én ezt becipelem. At the mill? Yeah, the place by the Zheherovka stream. Kevin. Lista zsákokat kell cipelni. You could say that. They found it dead. Na jó, nyilván ne állj az utamba legalább. Egy patkány. Nem lehet lopni valamit? Valamit rakjunk már. Ups! Ott volt egy kenyér. No. And I doubt you do. Nice day. Not the one who denies. So you see, I speak Latin. I've just proven to you that I'm a noble. Közben egy kim beszélgetget, el van. Nagyon jó. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Na, még valami mozdítható? Várjál! Görögdényi körte, barack, mindent viszünk. Köszönjük. Nincs rá zárt feltörő. Na, szép. Hopp, egy erős napsz. Ha, még lesznek zárt feltörések is. Itt se vagyunk. Én voltam. What did you say? Say it again. It was their own fault. What do you mean? They attacked themselves? What the fuck are you trying to say? Everyone knows it's dangerous around Trotsky. Making camp in such an unprotected place is suicide. Where else were they supposed to make camp, smart-ass? Somewhere in the rocks, maybe. Not out in the open by the pond. Only a fool would do that. Még bunyóba is keveredünk. You're the fool here. You're gonna start as well? Pack it in, Henry. There's no point in arguing with this yokel. He fancies himself as a military strategist.
I don't believe a word you're saying. A weed like you surviving a fight against bandits even von Berghoff himself has trouble with? Believe what you like, but I'm telling the truth. And in fact, I'm willing to overlook all your insults if you apologize right now. And invite me to that wedding. Well, you want to come to the wedding, do you? Huh. I'll give you a piece of advice, pal. If you can make yourself useful for the blacksmith or the miller, you'll get to the wedding. You'll see the glorious occasion, at least from a distance. And you can stop spouting your pathetic lies. I am Sir Hans Capon, Lord of Perkstein, and I demand your immediate apology. I am Sir Hans Capon, Lord of Perkstein. Sir Hans Capon, Lord of Perkstein. You're starting to bore me. You and your silly made-up name. No apology, then. It looks like I'm going to have to teach you a lesson. Oh, I'm so scared. There's no point in this. Let's leave. I'd do what your pal says if I were you. Get lost before something happens to you. I give you a chance to apologize, and you keep insulting me. Get ready to pick up your broken teeth with broken fingers. Oh, I'd like to see that. Come on, then. You scum! Az igen. Jó, hát akkor bunyó lesz. He's the one. We'll finish this quickly. You're no match for us, fucker. Useless. Enough's enough. Time to die, you bastards. Ideje meghalni azt mondja. Jó, azt kitöttük. Nice hit. Come on then. Hey, now you fucked up. Take that fucker out, damn it. Now we'll have you, you scum. I hope he doesn't hurt anyone else. Hoppa. Kicsit sokan vannak. Slice him up. Go! Kaptam 2 pofont. Nice strike. Staminám, hello. Show your stuff. You'll never beat me. You swine. To the stocks with him. Borulj már meg. Like a wretch, and now you'll die like one. Jó. Még egy megborult. Fucker, madman. Why'd he do it? You want to try me? Hányan gyűjtök? Slice him up! We're gonna gut you, you whore son! Nice hit! Mindenkit elverünk. What the hell is going on here? Kocsmai bunyó, mi folyna? Hopp. Behúzott az őrnek is egyet. Bastards! This will cost you dearly. Keep your mouth shut and don't make it worse. What? You behave like a spoilt brat. How dare you speak? If you just shut up and done some work, we'd have coin by now and be on our way to the castle. But no, not his lordship. You've got a nerve. If you hadn't have played the hero, we'd have been there long since, and I wouldn't have had to get you out of that mess. Oh yeah, because this isn't a mess, is it? Fuck off. Te vagy ott? Igen. Get a whipping too. Én vagyok az egyik.
hell do you think you are? Elkobozták a kenyerem, meg a körögdínyém, meg minden. Hogy összelopkodtam. Meg mindent elkoboztak. I'm fed up with pulling you out of the shit all the time. You pull me out of the shit? And who dragged you through the woods at night, eh? Better keep your mouth shut. I shouldn't have brought you along. Well, that's something we can agree on. I could have been sitting in the mill instead of rotting in these stocks. And whose fault is that? I was just defending you. Should I have let that fop beat you senseless? I only wanted him to apologise. I'd expect my right-hand man to argue my case a bit better. What do you think I was trying to do? We should have made ourselves scarce. None of that would have happened. Oh, aye. Typical you, running away like a coward. If it hadn't been for me, we wouldn't have even been in that tavern. We've been in the shit right from the start because you had to play at being the knight in shining underwear, saving damsels in distress. I don't believe it. You're trying to put the blame on me? Just like that? Who else is to blame? You're just a simple peasant who has no idea how the world works. Egyszerű paraszt vagyok. Hát megmentettem az életét. You're a spoiled brat who can't even hear himself. What the fuck did you say? I've had it up to here with you. With you and your pontificating. You were supposed to make sure nothing went wrong. And how did that turn out? It was me who had to save your life. You're fucking useless. You couldn't even keep an eye on your own mutt. That's enough. Don't you fucking realise how badly you've been wronging me all this time? I bend over backwards for you. I tolerate all your stupid fucking whims. And what do I get? Insults and accusations. But right from the start, you acted like you were on some nobleman's outing. All you cared about was whoring and boozing. You know full well the ambush was your fault, and now you're kicking out so you don't have to admit it. What do you... But let me finish. I wasn't born with a silver spoon in my mouth like you, but unlike you, I'd have managed to deliver that message. That's because I'm responsible and know how to behave in a way that doesn't make me feel ashamed. In a way that would make my parents proud of me. Which parents do you mean? Radzig? Radzig, let's say. Nobody could be proud of you, Capon. Nobody. We'll see who's proud of who. Összekaptunk kicsit. Másnap reggel. Milyen jól lehetett ott egész este. Right, ladies. Time to go home. But I swear to Christ, if I catch you again, I'm gonna skin you both alive. Isn't that? Otto. Sir Otto. Hát ezt lekéstük. Oh shit. Oh my. Where were we? Go on, get out of my sight. What are we gonna do? You can do as you like. You can go and carry sacks or dig latrines. I'll look after myself. I'll go and see Lord von Berghoff at the wedding. I bid you farewell. Van csávó, mennyi? Oh. Yeah. If I were in your shoes, I'd be glad to be rid of the good for nothing, eh? Yeah. All right, off you go. Megint itt vagyunk fupucéra? Tök jó. Semmi cuccunk nincs még.
Jobb is nagyon tenyérbe mászó volt. Ja. This won't end well. Bűnözési sírnél minden egyes cselekedetnek következménye vannak. Jó. Minden egyes kereszténynek kerülnie kellene. Nem szabad ölni, lopni, betörni. Jó. I suppose I really do need to find some job. I'll find muck without you. You're stuck up. Lehet gyors utazni. Jó nagy a térkép is, amint látom. Lord of Perkstein. Henry? Don't cause any trouble. Got it? Na, viszont egy pillanat, mert elmegyek vécére, meg hozzá kiszi. Egy perc is jövök. Vissza is tértem. Na. Azt mondja, találd meg módját, be is a násznévbe. Jó, nézzük, hogy van. Jé. Találd meg a módját, hogy beüss a násznévbe. Radovan Kovács segítségével jussatok be a násznévbe. Ja. Kovács vagy Molnár segítségével tudok. A mellékküldetés tudja meg, mi történt múlttal. Nagyon jó, a kutyával. Lehet kockázni, hogy látom. Elég szarul töltött, meg megint. You're Henry, right? Or... Te Harry vagy, ugye? Was it the other one? De honnan tudod a nevem? Koszosak vagyunk, meg mesztelenek. What do you want from me? I don't want anything from you. I should actually be thanking you. Uh-huh. For what? I've been begging for alms here for days, but I didn't make any real coin till today. And that's thanks to you. The scene you made brought out nearly all of Troskowitz. Alul semmi, de van rajtunk. You're welcome. At least it was good for something. Oh well, not many people can make such a strong first impression. But look on the bright side. Now things can only get better. Yes. Hiszem igazad van. It doesn't get much worse than that. Igen, én játszottam. Somebody tries to kill Igen, me. Kelsey. Again. You're still alive in one piece. És március 3-án érkezik a Detroit Become Human is a szinkronnal. És nyomni fogom. Így van, március 3 vagy 8. 3 azt hiszem. És azt is nyomni fogom. Én már nagyon várom. Do you know anything more about Tomcat? They say he's a master swordsman, but a real joker too. He loves showing off to girls.
Oh. Do you think Tomcat might teach me a few of his tricks? No offense, but compared to him, you're a bit of a lightweight. I don't want to pull wagons, but if he can handle a weapon, I'd be happy to train a little with him. Well, one of the guards tried to take him on and came back whipped like a dog, moaning like he'd been broken in two. Well, sure. If he's that strong, I'm not surprised. More like some trick he's got that our watch doesn't know. Or at least that's what the poor man said. Úgyhogy igen, az is város. Jó. Oh well. It was nice to meet you, but I should probably get going. Get a job, and so on. Don't worry, you'll manage. Jó. Na, nézzük. Vissza tudok pakolni. A cuccaimat visszakaptam. A rövid tunikát fölvesszük. A vadászövet is. Meg a csavargó csizmát is. Meg a koldus harisnyát is. Meg a vadászkardot is felrakjuk az oldalunkra. Ó, visszakaptunk mindent. Van kamillag, püttyünk, sáján, kötésünk, minden. Jó. Érdekes, itt voltunk egész éjszaka, de nem ilyen se karakter. Na. Azt mondja, hogy... Itt a Vanya. Ott van a rétje. Ott van Tomcat. A Molnár. Kovács. Hogy kell gyors utazni? Vagy csak ide tudunk? Jaj, közben ezt is meg akartam nézni, mert közben akkor a beszédbe szintet léptem. És van ugye pontom. Ja. 400 beszédbónusz alkudozáskor jöhetsz. Ezüst nyelvűek lettünk. Na, meg kellene keresni a kutyánkat első körbe. Szerintem. Jaj, belementem a húzódba, azt nem tudok futni. Ez egy birka. Vagy ez jó. Ez az egész térképet, ez jó nagy. Aha, ez szépen... Ó, mire odaérünk, hát ez egy 100 év. Ja, oda tudok utazni, gyors utazni, jó? Hát mindegy, gyalogolunk. Jobbat nem tudunk. Ott egy nyúl. Jó, hát egy karddal nem fogok nyulat vadászni, ez biztos. Oh. Kb. Sosem fogunk odaérni. Nincs egy ló. Tudom, hogy csöves vagyok, de hogy... Ló nincs. Kiputnak a madarak. Hopp, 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 mi van itt? Itt lehet aludni. Le tudok ülni. Ennyi. Hát jó. Darvasút. Olyan helyre bukkantál, ahol nagy mennyiségű vad található. A térképen vadászhelyként lesz jelölve. Á! Jó. Huh? Sziasztok! What? Hey, old fellow. The roads are bad today. Do you want to join us by the fire? Nem akarok csatlakozni. Megyek tovább. Köszi. Először ruha kellene? Rajtam ruha. Hát így nézünk ki. Most jelenleg. Meg akarom keresni a kutyámat.
Nem adjuk ott szegényt, mi lehet vele. Már 3 napja nem láttuk. Hol vagyunk? Ó, már félúton vagyunk. Majdnem. Miért csökkent az életem? Jó. Felfedettük az Eloy repülést. Ez meg van prédikátor. Lehet inni egy kis vizet? Gyorsabban fussunk. Jó munkát! Ó, hát itt fölfedezzük, már mindjárt ott vagyunk. Ugye elérik a folyót. Tiszta jó. Lekardozunk egy vaddisznót? Megpróbáljuk. Ha nem fut-e? Miért fut a vaddisznó? Gyere ide! Ó, elfutott. Ó, belemásztam valami vízbe. Tudtam, elfutott manon, én megpróbáltam. Itt egy híd. Bogáncs. Tegyünk mindent is. Nem gondoltam el, egyből ennyit kell menni gyalog. Megkapjuk a játékot a szabad világba, azt futhatunk fél órát. Mondjuk ja, középkorban ezért nem utaztak sokat. Ó, rossz helyen vagyunk, halló? Tudunk úszni. Nagy, már nem tudunk beúszni. Vagy te Obelix most fürdöl? Igen, igen, ez volt a fürdés. Meg is volt. Amúgy fontos játékmechanika benne, Zsolti, a fürdés. Akármilyen hihetetlen. Hey lad! What do you want? Come here. What do you want? Just to wish you a good day. Fuck you, whoreson! Hoppá! Kaptunk egy pofont. Jesus! I'm hit! Tavasz. Nem akartam megadni magam. Biztos, hogy nem. There's something lying over there. I hope it's Na not. várjál, lootoljunk. Van egy fákja, egy csomó véres cucc. Ajtó, láda, kulcs, van nála 5,5 pénz. Bádog hadúr jelvénye.
Mi van, én az elviszem a véres cuccokat? Az a vicc, hogy... én elrakom a cuccait, akkor mi van? Aha, várjál. Kell hozzá ez a gambaszon. Kezdjük a bőrkesztyűjét is. A nadrágot is. Így. A bőrkesztyűt is elvisszük. Elvisszük a valvédőt is. Meg a párnázott nadrágot is a koldus nadrág helyett. Így. A nice bit of venison. And something took a good Biztos, bite hogy of ki it. lehet, mert csak véres. Could not have been here. Tuci, mindjárt beugrunk a vízbe. Sérült páncél. Néhány felszerelésed nagyon sérült, az ilyen tárgyak rosszabb tulajdonsággal rendelkeznek. Meg tudom javítani javítókészlettel vagy kovács. Aha. Megmosakodni vízbe. Nem, véres. Hát biztos van rá megoldás. Igen. Innen estünk le annó. Kutya! Ott fönn. Utoljára itt láttuk. Innen estünk le. Egy gomba. Hadd oda. Adjunk gombát. Lepióta. Dead. And robbed of everything, just like Capon left him. And there's no trace of Mutt. Mutt's nowhere around. Ja, hogy azt kellett megvizsgálni. Jó, menjek a füves Someone must have asszonyhoz. taken him in. It's not far to the herbalman's place. Maybe I should ask her whether she's seen him. Most hívott gulyást. Mutnak hívják a kutyánkat. Aha, ezt az utat követjük, akkor jók leszünk, ja? Szerinted a középkorban válogatósok voltak a szegényebbek? Nem, egyáltalán. De mi nem vagyunk szegények elméletileg. Jó, nemesek sem, mert a nemes a csávó volt, akit elhajtottam a francba. Szevasz, Beska vagy hogy hívnak? Pavlova itthon van? $150 pénz az adósság. Hát köszi, 5,5 pénzem van. Nem Have you itt a seen a kutya? stray dog around? I thought he was dead, but he's likely still alive. I'm sorry. I haven't seen any dogs around. Oh, sucker. Do you have any idea where else he might have gone? If I were a dog, I'd go to where there's food. There are plenty of fishermen around the pond, and they're always throwing out leftovers at the tavern. Do you think he'd go and steal leftover food? I don't know much about dogs. He wouldn't be the first or the last. There's a whole pack of wolves near Samin. Maybe your dog's gone feral. Köszi. Jó, itt meg tudunk mosakodni, azt tudom. Tiszta lett a ruhánk amúgy? Aha. Nézd, itt meg tudtunk mosakodni, és akkor itt tiszták lettek a ruhák. Nagyon jó. Nagyon jó. Hogy állunk kajába? Együnk egy almát.
Nincs rajta verszín. Nagyon jó, de én meg akarom menni, akkor mi van? E betű. Megettünk egy pár almát. Eszünk mellé egy répát is. Még egyet. Jó. Úgy töltődik az életünk vissza. Meg... Legyünk egy kenyeret is. Ó, jól lakottak vagyunk, jó van. Ezért nem vagyunk sérültek? Van nekünk ilyen kötszerünk. Nem kell bekötöznöm magam, jó? És akkor most hova megyünk? Oda megyünk, jó? Várj, két irányjelző van. A D. Halász, meg van a kocsma. Megyünk a kocsmába. A kocsmában lehet látták a kutyát. Milyen kutya ez? Na, fönnakadtunk. Csak nem ették meg, nem hiszem. Egy íjat valaki adjon, egy íjat, levadásznám a vaddisznókat, ezt eladnám a húsukat. Egy kis pénzünk. Vissza kéne fizetni az öregánynak 150-et. Mert jó fej volt, megmentett az életünket. A tiéd én is előbb kocsmában keresném. Ha. Hallod? Ahol kell bemenni? Ott a kapu. Bazd meg magad. Jó napot nektek is. Körházi cseléd. Lehet vele kereskedni. Na figyeljél. Azt mondja, hogy van nála. Ez van nála? Ezt én értem, de eladni akarok. Élelmiszert árul leginkább. Van nála szappan. Hát nem úgy megy, hogy itt eladunk neki mindent. Ott megy a kocsmáros. What do you want, you yokel? Speak up, get lost. Nézzük, kereskedjünk. Eladni nem tudok neki? Ott van. Bocsánat. Eladni. Nem vesz meg semmit, csak kaját, jó? Maybe next time. Gyere már ide! Kutyámat My keresem. dog got lost not far from here. Did you see him by any chance? I haven't seen any dogs round here for a while, but I hear there's wolves in the forest causing problems. Just the other day, a shepherd boy from Kopanina complained that his sheep were being eaten by the flea-ridden beasts. Where can I find this shepherd? Siegfried? He has a hut at Kopanina. It's just below the castle, on the back slope of the... Here, in the tavern? No. But there was a fella here who gets by doing a bit of poaching. He said once he was hunting when, right in front of him, a large pack attacked a deer. Do you know where that was? Parkosok és kutyák keverő. Jelmit nem venné meg 15-ért? I'd say it was in the forest. Megnézzük még egyszer. What do you have for sale? 20-ért. Alkudozás. I'd like to discuss the price. All right. Ó, lehet vele alkudozni. 20,5 ér. 22 ér, vedd meg.
Very well then. Thank you, and take care. Simán nagyon jók vagyunk. Jó, mondjuk ezüst nyelvűek vagyunk, vagy mi van. Na most az van. Jézusom, hova kell elmenni már értük? Hagyjál már. Menjünk el a kovácshoz. Ide is már lehet gyors utazni? Aha, itt akkor már felfedeztünk pár gyors utazópontot. Bemenjünk a B-re. Már egy valak pénzt kerestem, nem? Greetings. Ó! Kiskezi csókolom. Ne tessék már tovább menni. Hello, hello. Don't shove! Állj már meg. Nem áll meg. Nem akart velünk beszélgetni. Aha. Föl kell menni a hegyre. Itt is van gomba. Megvesszük, vagy hát összedjük. Föl a kaja. Kovácsnál megveszünk egy íjat. Mind a 15 pénzünkből. Vagy most már ennyi? Ó, most már 27 pénzünk van. Mi? Egy kidőlt fa. Rohangálunk itt a sűrű erdőbe. Na hol vagyunk? Mi? Fészek? Feszarok mik vannak. Lehetne lopni innen a kajából. Nem kell. Nem, mi most tisztességes emberek leszünk. Lovagok. Itt is felfedeztünk egy fészket. De hol? Nézzük meg. Ez lenne az? Hát ott a fán. Mit csináljak vele? Köszi. Azt akkor hagyjuk. És se fejszém nincsen, se semmi. Hiszem, hogy fát kell vágni. Kutya! Adtam egy kutyaugatást. Valamikor tűz volt. Részletekén leégett tábor. Ó! Közönséges csavar. 12 darab. Farkasfog. Réz. Rögzítőanyag. Ilyeneket találtam. Polgári kalap. Ott egy füstölt csirke. Ez tényleg füstölt. Ott egy nyúlhús. Füstölt sajt. Én ott nem láttam semmit amúgy, de jó. Hopp, bor. Más nem lehet főszedni? Hát jó. Várjál már, polgári kalapot főcsapjuk, figyelj. Oda nézz. De szexik vagyunk. Össze vagyunk még? Ó, nem, mindjárt vagyunk.
De beleugrottam egy trágyadomba. Köszi. Agyisten, Kovács bácsit keresünk. What do you want here, you scoundrel? Why'd you barge in Szedjük az here? ember. Először is kereskedjünk. Azt mondja, hogy vannak nála mindenféle kardok, meg minden. Csavar, nyilvessző, tör. Aha, 561 pénzért. Jó. Eladni szeretnék. Nálam. Farkasfog. Ennyi? Hát ilyen rezet meg rögzítő adagokat nem adunk el. Jó, hagyjuk. Why are you wasting my time if you don't want anything? A munka miatt jöttem. helping hand at the forge. I could. My last two hands, well, they're not worth mentioning. And what with the wedding coming up, the work is piling up. Ah, what do they call you? Henry. I'm Radovan. You should know, Henry. The blacksmithing isn't for everyone. Persze, profi kovácsok vagyunk. Yeah. I basically grew up in the forge. My father was a swordsmith, and not just any. He even forged swords for the nobility. For the nobility, eh? Well, that kind of experience will come in very handy for me indeed. As it happens, I have to forge a wedding present for young Lord Semyon. Szép kardot kell A kovácsolni. fine sword. So you'll take me on? Hold your horses. I'll have to try you out. You could forge me a hunting sword as a test, so I can see if you can make a straight blade. That shouldn't... Kezdjük el. Sure thing. Great. Find some iron. Iron? You can't make a sword, but if you don't have your own stuff, you... A kék birtokláborítás azt jelenti, hogy magánterületen tartózkodsz, és a lakók felszólítanak, hogy távozz. Ha maradsz, dühösek lesznek, és birtokláborításod bűncselekmény lesz. Aha. Hát de ő mondta, hogy van benne fém. Vasat keresek, hello. Kutya. Vagy ebbe lesz? Á, itt van. Acél. Fémhulladék rögzítőanyag, jó. Kovácsolunk. Vadászkardot szeretnék csinálni. 2 acél, 1 hulladék, 4 rögzítőanyag. Give it a practice try. Some things, like swords, are too long to fit in the fire. You have to heat it up, but try poking it around for a bit. Így mozgatom? God's wounds, lad. What's wrong with you? You're standing there like a fence post. Now get Ide-oda kell mozgatni. nice and Kibe? hot. There's a lever above you. Give it a pull. It works the bellows. Minden részét behevít akarnak. Tell the temperature by the color, but you won't be able to tell when it's in the fire. You have to take it out from time to time and take a look. Nagyon szép, nagyon jó. See? That's exactly the straw color we want. You've got talent, lad. Now heat up the whole thing. A közepét meg megedzük, így van. Heat it up now. So come over to the anvil. Irány az Move üllő. your sword along the anvil so you can get the hang of it. Now take the hammer and try hitting it a few times. Kovácsok lettünk.
See the sparks? That's the sign of a good strike. The more sparks, the better. Also, you can hammer with different degrees of power. A stronger hit will do more, but it'll tire you out faster. Try giving it a few blows, as hard as you can, so I can see how strong you are. That's got a nice ring to it. Of course, if it was all about hitting an anvil with a hammer, any dolt could do it. You've got to hammer the workpiece evenly. One hit next to the other. Very nice. You're doing just fine. But when I say evenly, I mean it. A sword has two sides, like a lot of other things, including myself. Turn it over and continue on the other side. Fordítás. A fütyülészünk. Nice. Now try forging it on both sides. The closer it is to being finished, the more it will take on the shape you want. It'll cool off soon anyway. Everything's there. Nothing's missing. Milyen idő van ez ilyen minigame benne. Kovácsolunk. Mellé tettünk. It's cooled now. You can't do it all in one go. You've got to put it back in the furnace from time to time. Sometimes you've got to go there and back all day. But it's all part of the craft. Now, get back to the forge and heat it all up again, like before. Bloody hell. What's the hold up? I've shown you this part already. Jó van már. It's heated up now, so come over. Nézd meg, itt mondja nekem, hogy ezt már mutattam. See that? Besides the sparks, you can tell a good strike by the sound it makes. Sparks. That's the stuff. Ebbe? Ebbe nagyon sok órát be... Ó, rossz gombot nyomtam. Jó behevi. Oda néz, elolvad a kezünkbe, már szikrázik. Csillagszóró lett belőle, gyerekek. See how it's taking on the right shape? That's how you can tell it's almost finished. Now, a piece of advice for you. Hammer to a rhythm. When I hammer a piece to a beat, work goes by easier. Sometimes I'll whistle to myself to keep the rhythm going. There you go. You've got it finished. All that's left is to temper it. And the sword will be done. The rest is just tweaking. Hogy? Még fölevítjük. A man would be calling for the priest, but women. Jó, meg már tudott a vízbe. I'll drop by and visit her sometime then. Feel free. You're no longer in mortal danger. Sikeres kovácsolás vadászkart. 2-es minőségű. Jó. 19. Right. Let's have a look. Very nice work. Your father taught you the trade well. He'd certainly be happy to hear that. If you carry on hammering as well as you did today, you've definitely got a job here. Even so, keep in mind, it's all about making sure every strike does its job. That's why you can't let it get cold, or keep striking the same spot. If you work evenly, each strike falling right next to the last one,
you can't go wrong. Got that? Or is there something else you want to ask about? Honnan tudom, hogy jó út és How do I rosszul know a good strike from a megkülönböztetni. bad one? By the sparks that fly up. It rings out with a different sound when you do it right. Kb. Amennyit akarsz. Igen, Zsolti. Thanks. That's all I need. You can sleep in the chamber by the woodshed. And there's a chest. And of course, you can use the forge. Any questions? Hol tudok anyagot szerezni? You can buy some essentials from me. But if you want to make a fancy sword with lots of ornaments, this is just a village, you know. The locals ain't after. What can I do with the items? Well, you can sell them. Though you probably won't. What now? What do you think? You're not going to be idle. You're pretty good at swords. But what the locals really need is... Right. Here are some simple drawings that show what they're... You can get... Just like that? Sakura, lad. You take care of these smaller jobs. Once you've made some coin... Jó. Van saját ágyad. A saját ágy a legnagyobb előnye, hogy mindig a rendelkezésedre áll, és ha alszol benne, automatikusan megmented a játékot. Több ágyat is szerezhetsz, megvásároltad őket kocsmákban, stb. Jó? Jó, a Stakov. Innen olyan messze vannak a dolgok. Ügyességi tanár van, meg mit tudom én. Valahol itt mondta, hogy van egy ágyam. Keressük már meg. Jaj, ez nem jó. Nem azt mondta, hogy itt hátul. Jó van, Manó, jó legyél. Ciao, ciao. Akkor bemehetek aludni? Ha? Itt aludhatok. Ave Maria. Ave Maria. Ez az asszony, nem hiszem, hogy ide jöhetek aludni. Ez meg a kamra volt. Azt szerintem ide gondolt. Valahova. Jó, nem akarok aludni. Na. Fogyasz mentőpálinkát a mentéshez. Igen, fogyasztottam. Fiúk, lányok. Kaptál egy kis holland bátorságot. Az alkohol megnövelte néhány statisztikát, de túl sokat iszol, elkezd gyengíteni. Ráadásul függő és válhat, ezért így mértékkel. Jól van. Fiúk, lányok és minden egyéb lények. Én nagyon szépen köszönöm a mai napra a figyelmet. Holnap meg holnap után leszek ismét. Addig is puszi-pacsi szeretet, béke, ölelés. Fogjuk folytatni ezt a játékot, már tetszik, meg még érdekel, mi van benne. Addig is jók legyetek, jó éjszakát és minden egyéb. És sziasztok! Na cső! Szóljon hát a kürt, szóljon az üv, üdv és üv!